Sziasztok, kellemes csütörtök estét mindenkinek, majdnem pénteket mondtam, viszont az OBS itt nekem pirosozik. Arra nem szagadunk meg, na mindegy. Szia, Gravity! Hello, hello! Jézus, hogy vagy? Ma node update lesz. Nagyon pirosozik ez itt nekem. Ajjajjaj. Valamit nem szeret. Azaz. Nem akad meg a stream? Ez itt nagyon vacakul néz ki nekem. Ajjaj, jó kezdés. Zöldőj belét, szíves? És szóló. Csütörtököt mondtam volna, rosszabb lett volna. Hát lehet. Bár még az is eljöhet. Még van csütörtökből egy kevés. Teljesen jó, szuper. Akkor csak itt engem szórakoztat a pirossal, meg a narancságával. Jó van. Meg az ejtett képkockáival. Oké, minden esetre szóljatok létszi, hogyha gáz van, jó? Köszi. Szóval, nódok lesznek, ami nem azt jelenti, hogy ez a Node 3-as videó, ugyebár, amit már évek óta várunk. Bár gyakorlatilag lehet, hogy kiváltja azt, nem tudom. Nem tudom, hogy lesz-e valaha Node 3-as videó. De az biztos, hogy az Alpha 1 óta sok minden változott. És arra leszek kíváncsi, hogy mennyire átfogó infokat adnak majd. Meg hát nyilván arra is, hogy mi változott. Ugye ez az egyik legfontosabb rendszer a játékban, szóval elég nagy szerepe van mindenben. És igazából elég sokat mókoltak ezzel a videóval, mert ugye már elvileg jött volna múlt hónapban, de aztán mégsem. De gyakorlatilag két hónapja mondták, hogy lesz egy ilyen videó. Meglátjuk. Én azt remélem, hogy megcsinálták azt, hogy választás nagymesteri. Hát, igen. De azt remélem, hogy megcsinálták úgy, hogy mielőtt kialakulna a node, ott egyáltalán nem is látszik, hogy ott lesz a node, mert ez olyan szörnyű volt az Alpha 1-ben, amikor mentünk, és akkor ott volt egy nagy plató, még fel is volt emelve, ha jól emlékszem egy kicsit, és totál ott látszódott, hogy ott lesz majd a node. Úristen, kösz. Aztán egy kicsit javítottak rajta, egy kicsit így beolvadt némileg a terepbe a hely. De hát azért azon még bőven lehet javítani, szóval igazából én azt szeretném úgy lenne, hogy egyáltalán nem lehetne megkülönböztetni a node helyét az egyéb helyektől úgy nulla állapotában. Hát igazából az lenne a jó. Igazából sehol ne jelzik, mert ugye itt az a lényeg, hogy ahogy csinálod a dolgokat, tehát questelsz, meg szörnyeket ölsz, meg minden, úgy fejlődik a node is. Tehát most ha te tudod, hogy ott a node, mielőtt még ott lenne a node, akkor nyilván ott fogsz ugrálni, de szerintem ez így nem olyan jó, vagy nem tudom, lehet, hogy ez az én hülyeségem, de inkább úgy kéne, hogy ne legyen ott semmi, egyáltalán totál olyan legyen a terep, mint ahogy a többi részen van, és akkor, hogyha esetleg már megjelent a node, akkor már oké, nyilván. De addig, mielőtt bármi jele is lenne, hogy ott egy node lesz, azelőtt ne legyen semmi jele egyáltalán. Úgy terepen sem. Akkor tudom, hogy ott kell ugrálni a környéken, érted? És akkor nyilván mindenki ott fog ugrálni. De hát mondom, ez lehet, hogy az hülyesége. Igazából az egyes szintet, vagy a nullását, vagy nem is tudom. Na ezt akartam éppen mondani, hogy az első szint, a legkisebb szint, az tök hamar megjelenik, szóval igazából tök mindegy nekik ebből a szempontból, mert hamar fel fog poppolni, közben kezdik is. Majd szóljátok léci, hogy jó a hang. Tyupi. Hello. Most egész rövid a izé. Emlékeztetők, node update, studio update, kérdések, most nem lesznek izék, artok meg minden. Úgy látom, hogy hosszú videóra készülnek. Aha, hosszú lesz. Az nem baj. Jó a hang, ők is jók, meg én is. Nem túl hangos sem. Mindenki jól van. Ugye az új helyű, új lakás. Ja, egy kicsit világos, nem? A kék kontaktlencséje van. Készül az esküvőjére.
I don't normally get nervous for our live streams. I really enjoy them, right? Honestly. But this is a topic that we haven't touched for a while. Azt mondja, hogy ezt a témát egy ideje nem You know, there's a érintették. lot of Nem updates, and I mondod? think it's exciting, De and I most think the elég community is going to izgalmasnak enjoy it. tartja. But like you said, this is going to be a long one. Probably you guys can expect that this stream will last around 2 hours. So Stream legalább 2 like órás it lesz said, make sure you szerinte. have some snacks. Make sure you pace Jó. yourself. Get up and stretch. Move your legs. You know, you got to stay healthy during this time. Yeah. So, Or get one of those like little treadmill things that you walk at your desk with. I need one. But yeah, it's gonna be a good long one for y'all. So stay tuned. But obviously you can see below here our run of show. We have some quick reminders that we're gonna go through. Then we're gonna get right into the Node Village updates, and then studio updates, and then Q&A. Nem hiszem, hogy túl sok kérdés lesz, hogy Don't be akkor, hogyha exciting. ilyen hosszú. And we will be having a whole bunch of people joining us today, so it's going to be exciting. Ja, sokan lesznek a Yeah, videóban. I think we have what, five developers. that are joining us 5 today, right? fejlesztő lesz a Roughly, I think, yeah. videóban. Azt mondjuk Yeah. jó, mert mindig Maths okosakat Are mondom. hard Maths. on the fly. But we'll do quick updates. So quick updates. First Ez and a foremost, kiemelt we've got YouTube-os our YouTube komment ebben a Spotlight hónapban. comment, and this one comes from Slender MMO, or if that's leet speak, SL. Ugye a bosszok az instákban adaptálódnak ahhoz, hogy hogy teljesít a csapat. Most az a kérdés, hogy ez hogyan befolyásolja a lootot, és hogyan működik ez több csapattal egyszerre az Instában, hogy esetleg arról van szó. Mondjuk az But the question is, majd is mindjárt. the development team moving away from action combat, or is action combat more prevalent Elvittek. with the melee classes and the healing/range classes? Eltávolodnak-e az are more akcióharctól? target other than AoE spells? And we have had people asking about this as we've had the cleric Sure. updates. Vagy Obviously, with nem. cleric, it's a little harder to show. Vagy a clericnél target in action elég- combat because it's hát- healing Yeah. oriented. Ja. For sure. Ugye a kleriknél annyira nem volt egyértelmű. So to answer that question, we have not moved away from our hybrid approach to the Nem development változtattak of azon, hogy vegyes action lesz. creations combat. And specifically to reiterate, that approach is incorporating elements of skill shots, fast and reactive gameplay. Ugye that itt is lesznek situationally relevant, skillen alapuló that lövések, incorporates meg the camera mode of gyors both és tab targeting reakciókra as épülő well as játékmenet, action combat reticle. meg az That's something that is akcióharcos still in progress. We célkereszt. haven't moved away from that. However, to note, our approach CX of mix. that hybridization De ahhoz, hogy is going to ezt incorporate a things like hibridizációt templated skill megcsinálják, shots, először ugye directionally relevant activated abilities, along with the ability to dodge, to roll projectiles that can meg kell impact csinálni mindenfélét a collision. dodge-tól Those are elements of action hasonló combat that are keresztül. present. Now, when we talk about tempo or pacing of the combat, És noteszínző, szerintem we are az not a gonna fejben be is, szóval... as fast-paced. And as you Mindenképpen can össze see, lehet hasonlítani, updates persze. from the development of our archetypes and our classes, we are not going to be as fast-paced as some of the more Twitch-oriented combat styles of Nem lesz some annyira action gyors a harc, MMOs mint or egy ilyen some full action combat akció systems. harcos It's MMO-ban meant to be a nyilván. blend between the two. Tehát a And in kettő, that még mindig arra regard, mennek, hogy a for kettő tab között targeting, legyen purposes, gyorsabb, mint it a needs to sima live tab-targetes, de comfortably, lassabb, mint az with each other. akcióharc. So, that's probably Az what you're seeing. a The csak opportunity to akcióharcos. utilize the reticle-based combat mode is still available. Designs are taking that into account, and that is our direction. Hát így majd for the választhatunk, hogy foreseeable milyen skill használunk, ilyen max 75-25-ös Awesome, arányban. awesome. Then next up in our announcements here, we do have Hát van, discussion meglátjuk. round. Ja igen, ez 10-én Steven lesz. will be joining Hát a whole slew of people over on Yokai Theater's channel. szerintem az lesz, hogy ennek You've seen a... a few of these interviews in the past. They're always good Hogy ennek fun. az infóit I know megint majd these folks összeírom, have és been akkor working a very skines hard on videóban getting megbeszéljük. Szerintem everything az set lesz. up so that we hope that Nem hiszem, hogy you ezt all élőben enjoy fogjuk it as így well. nézni, mert ugye ez egy Yeah, ilyen that's interjús exciting. dolog lesz, és aztán I have been on akármiről that one beszélhetnek, before, haven't I? szóval Been on Yeah, discussion you round. have. This is my second time. nem This akarom, hogy will be eludjatok a közben. different cast Szóval with, itt a skines with videóban them, but fogjuk yeah. majd megnézni Nice. az Yeah, I'm infókat, amik excited for that. esetleg itt That's gonna be fun. felpoppolnak. When is that? That's September 10th? Ebből Yeah, is September kiindulva. 10th. Very Ja, mondjuk amúgy is 10 Well, után lenne a yes, skines videó is, mert 10 után so jön. So definitely make sure you tune guys in. get some 13-án. questions in for that. I think they're collecting questions.
They're pretty good at making sure no repeats. De egyébként jó lesz, They've hogyha been akar around valaki for a nézni. little Ooh, while. now you're putting Biztos. pressure on them. Ugye ez az a, Oh, az no, a műsor, call it amit még out. BCG kezdett el, csak We aztán do ő have a közben bunch kizárt, of és akkor social that has gone out for this Jokályhoz too, ment so if át, you és don't ott csinálják mind mostanában már. heading on over, retweeting, sharing, spreading some Jó love, ideje. that would be wonderful also. And we have a new dev discussion. This one is about roleplay. A dev discussion topic a fórumon Um, az az LP-zésről definitely, szól, head on akit over and esetleg ez tell a us, része érdekel or not roleplay, in-game a content. játéknak. Roleplay was last time. In-game content. Ja What are you, nem, in-game what content, we jó, want to én know sem is tudok what are you olvasni, looking forward to félrehallom. most in-game? Illetve hát Examples elnézem a may be csajnak, amit a mond. game system specifically, a fantasy you hope to carry out, or a specific activity with players. So definitely go tell us what kind of content you want to see in game, as our El content lehet team mesélni, hogy is milyen creating contentet things. szeretnétek Now, what látni a if your játékban. favorite in-game content is role-playing? That could be Azt mondja, it. mi van akkor, hogyha a kedvenc We just did tevékenysége a egy report on játékban roleplay, that's why I az said in my RP-zés? Hát mind. azt is lehet. That was our last of discussion Is that we did lehet. before. So, but you can still go give us feedback on that if you have thoughts, or if roleplay is your favorite part of content, feel free to add it into that as well. It's the more information, the better. And also, we do have our next one is going to be coming up. Is going to be about your dream node. So, if there's things that you would like A to see következő in dev nodes, discussion az especially álom after nódról you lesz. watch today's Tehát stream, milyen tell us all the things, because város szeretnél we'd love to leginkább know. látni? And Absolutely. the last thing I have to share with you all today is about the Ja, cosmetics. itt van ugye a We do have mostani the None Forgotten csomag, ami ugye Cosmetics az utolsó that will be előtti csomag, swapping over on September 13th at 11 a.m. Pacific. And és with ez that 13-án reminder este that the hétig érhető September el, pack that is akkor vált coming up az is utolsó going to csomagra. be the final pre-order packs. We do have an FAQ on the August one right now if you want to read that, but the final dates and things like that for the September pack will be in the September FAQ. So keep your eye out on that. And if you have additional questions, let us know, and we'll try to make sure those are covered as well. And I do want to I do want to comment just real quick on this. For those of you who are feeling FOMO about the packs being discontinued, Valaki nem that érzi is jól magát not the azért, mert nem intent and lesz purpose for discontinuing the pre-order több pack for csomag. Alpha 2. We still have a lot of testing that we need to Nem, do. nem, and nem we ez have a, a significant number of nem players ez a that cél, we are anticipating and who have hanem ugye already elég pre-ordered for Alpha 2. And tesztelő van before jelenleg az we Alpha want 2-höz, before we potentially open up again és people majd to have valószínűleg access majd to előbb-utóbb purchase into megint Alpha 2, megnyitják az Alpha 2 we need to hozzáférési vet some lehetőséget, things de regarding előtte concurrencies még össze and kell total így player rakniuk a counts. dolgokat, úgyhogy And you know, we're megnézzék, very hogy confident in egyáltalán that, hányan so I want fogják to give the tesztelni, meg forewarning that hasonlók. if you do not participate in purchasing, you know, pre-order packages for Alpha 2, there may be an opportunity to do that again in the future. Úgyhogy nem kell So megírni, hogyha kimaradsz, lehet, hogy még lesz másik lehetőség is, you're plusz definitely going to miss ugye out if you lesznek don't participate in the sorsolások, meg pre-order minden. packs. But next month we will be discontinuing them, and we'll have some more information on that coming up, as Margaret said, in the September info. Yeah, and keeping in mind that we'll have giveaways and Tényleg things nagyon like túl van that for világítva a Alpha 2 csaj. access. So even if you aren't able Vagy to nagyon ki purchase van them, some people are like, well, I can't even afford estve, that. So fehérre, we nem tudom. understand. We're going Kicsi to csak have a some other fény. ways for you to get involved. Just stay tuned for those things. You know, Extra Lives coming up soon too. So keep that in Tényleg, nem mind. sokára már lesz Extra Life-os That's the izé is. announcement of an announcement. But you all know we partake in Nem that every year. sokára. Na, az is jó lesz. And the other thing is that I know that people are like, oh, they're showing off all the like this content, and where packs are closing, so that must be Alpha 2's really close. As Stephen has Ja, hogy stated, in the past, biztos sokan it is gondolják azt, hogy not mivel right ugye nem around lesznek the több corner, csomagok, meg but it's minden, not years akkor away. közeledik az So Alpha 2. keep that in mind. És akkor And most azt set mondja, that hogy precedent az with igaz, yourself hogy and nincs már expectation. évekre, Don't get too excited. azért nem is Because holnap I know lesz. No, people you can get excited. Ah. Don't get too hyped. Excitement There is you go, fine. yeah. Hype is Don't get hype is disappointed. yes, exactly. No, We don't mind and your just to be, excitement. and just to be clear, Idén I nem want lesz to touch Alpha on that real 2. quick as well. Right, Alpha 2 is something we are Hát ezt working tudjuk. very hard towards, and we will continue to update you on that progress as we normally do every month. Szorgosan dolgoznak az érdekében, de insight into the development of things. You get to see in idén nem real lesz. time, you know, how things are progressing and what the world is looking like and how the game is feeling. That's the whole purpose of this, to collect that feedback. So don't feel pressured, right? We understand it. We're players too. We don't like that stuff, and that's why we took this transparent process. Yeah, and we mentioned in our FAQ too that
you know, we want to make sure that the experience for Alpha 2 folks is at a stage that we're very happy with, like that server Nyilván akkor performance is fogják good, that kiadni az client Alpha 2-t, performance vagy is good. elindítani, In amikor úgy order to érzik, hogy ensure ez most that, we tényleg need így to jó make sure lesz, that we és, can support the amount of players that are currently és part of Alpha képesek 2, kezelni and azt then a any nagy mennyiségű additional játékost, players that aki we would want valószínűleg beyond meg that. fog jelenni. Absolutely. Hát, All right. vagy Well, őr, with that, valamikor. we're going to get into our node update, but that means Na, we're going to also kezdődik invite some a... other folks in a moment here. But I know that, Stephen, you wanted to do some prefaces, as like this Yes. first segment of this is going to Egy kis be előzetes. a slideshow-oriented thing, similar to what we did with the Yes. freeholds, and people seem to like that. Yeah, yes, exactly. So we got a lot of positive feedback with the freeholds presentation. Sok pozitív visszajelzést kaptak a freeholdos bemutatóval kapcsolatban. Ugye, hogy először volt az info rész, és akkor utána volt a videó rész. very detail-oriented systems design. It's easy to kind of get lost in the details. Ugye, mivel ilyen összetett rendszerekről van szó, elég könnyű elveszni a részletekben. And that a lot of times is the discussion that we have in a development setting or És in a egyébként, design amikor room sokszor, amikor conversation, but we can't ugye capture beszélnek a all of dolgokról, that akkor is ezek a részletek azok, in amikben a nagyon single sokat live lehet stream beszélni. about some of these systems just because of how big they are. We'd be sitting in a 6-hour... És ugye nem beszéltek mindenről egy streamen, mert akkor ilyen 6 órás streamek lennének, hogyha minden részletek ki akarnának térni. During this development process that, you know, we record all of our internal meetings and our internal dialogues for posterity's sake and afterwards so that we can talk about what it took to build this game and have, you know, kind of presentations about that. But Hát there's a mondjuk lot there. And we őket have to biztos, mert condense that down to something that's digestible, azt mondják, right? sokan nem néznek 6 órán keresztül. Not just relevant to a core audience like you all are, who are tuning Meg ugye úgy kell into this megfogalmazni a dolgokat, hogy nem csak azok értik amit mondanak, akik folyamatosan követik a játékot, hanem azok is, akik csak úgy közben ránéznek. Meg nem nézik ilyen nagyon szorosan. It has to be digestible for them as well. And so to that degree, based on how successful you guys responded. Hát ugye, mivel a freeholdos prezentáció az tök jó visszajelzéseket kapott, ezt veszik alapnak. Lesz megint egy ilyen infós rész. And the intent and purpose of this portion is to reaffirm previous designs that are ezzel meg akarják erősíteni a korábbi design elemeket. Amazing wiki that is upkept by Mondjuk ugye például a wikin is olvasható. Reaffirm some of those designs, but it will also introduce to you a few new designs that we De have megmutatnak majd új elemeket is, and adjusted in order to amiket így ugye kicsit átalakítottak, hogy jobban illeszkedjenek a többi rendszerhez. So Yeah, during slide this, one is going to be a that we've játékban. canceled nodes. Ja, olyan nem lesz, hogy eltörölték a nódokat, hát akkor az így megölni a játékot kb. No, it's no longer dynamic. No, just kidding. I'd like to troll you all. Well, with that, I'm going to switch over to that and bring in some new folks to join us. So give me a moment. Ja, hogy itt vannak These be. slides will also be available to you all. Ezt most így élőben fogják nyomni az infós részt? The article that we're going to post. So if you, I know it's hard to read. You're Ja, like, lesz egy izé is elvileg. Lesz egy cikk is megint, az jó. a slideshow for ants. Az jó, mondjuk. Yes. Na, élőben fogják mondani az infós részt, az jó. Welcome. I'm excited. Yeah. What up, gamers? So Oda with néz. us are two new folks. Kettő. Some of them you've heard their voices Fejlesztő. before. Actually, both of them you've heard both of their voices. So I'll give you guys a moment to introduce yourselves once again. We've got Dr. Bucky. Ó, jó, Baki, You tessék. wanna Hello, talk about yes. who you Hát are? és sokszor what you volt do here már at Intrepid? hangjával a Yeah, so streameken. hi everyone, I'm Bucky. I've been on the last couple live streams, but I'm a gameplay designer here at Intrepid. Ja, gameplay I'm designer. working a lot with the systems team, fleshing out all these systems with the nodes and getting them all working, but I also work a bit with combat as well. Meg a harcon is Yeah, you dolgozik. get the best of both worlds there between combat and nodes. Yeah, dude. And just you've get my seen Meg a fingers on all nódokon the is, designs, úgyhogy some of so- egész Bucky's, sok minden. like when you were doing the node simulation stuff too. They've seen some of the Yeah, that's stuff right. that you've That's done with right. that, which has been pretty cool. Bucky's a jack of all trades. We enjoy you, Bucky. Stay with us. And of course, we've got the Justo, Chris. Tell us a little bit about you and what you do here. Ő at meg a Intrepid. Chris. Hát ő nem tudom kicsoda, I'm de a senior game designer here at game Intrepid, designer. and I live in Nodeland. It's szép volt where így. it's what I live and breathe.
Yes, Chris is my right hand node man when it Ő a comes to fő nódember, understanding everything. He az has egyik. digested and regurgitated and digested again everything nodes. Ő tud mindent, ami a Alright. nódokról Well, if you guys tudni are érdemes. all good and we're Gucci, let's head on over to nodes. The first segment here we're going to go over is all about citizenship. Na, So I'll hand it over to you, Chris. Yeah, so Yes. citizenship is kind of ahhoz, hogy egy nódnak a lakója is, hát hogy mondják ezt magyarul, polgára lehess, mondjuk, legyen az, ahhoz ugye házatnak kell lennie ott. Ugye ez lehet egy kocsmában egy szoba, vagy egy apartman, vagy különböző ilyen városi házak, vagy ugye freeholdok. Go ahead, Steven. I was just gonna say, and pointing out specifically, inns is something that most players probably in Minden most városlakónak fizetnie kell egy, legyen mondjuk adót, ami ugye időnként ugye újra kell fizetni, hogy megtarthasd a státuszt a nódban. So that one players will be able to become citizens should they desire to in an accessible way, because the other forms És of housing are fairly annak, limited. hogyha lakosa vagy polgára vagy egy nódnak, különböző előnyök járnak. Például csökkennek az ilyen szolgáltatási díjak, tehát mondjuk mit tudom én, olcsóbban tudsz venni dolgokat például, alacsonyabbak az adók, hozzáférsz különböző erekjékhez, meg egyedi vendorokhoz, amik az adott nód típusához tartoznak. Aztán a polgárjogról, vagy hát arról, hogy a nód lakója vagy, le lehet mondani a városházán, és hogy ezt megteszed, akkor egy CD indul el, egy visszaszámlálás, ami alatt nem léphetsz be egy másik nódba, mint lakos. Hát nem lehet azt, hogy ott van a nódod, kilépsz, és akkor már mész a másikba és belépsz, ott akarsz lenni, vagy lakni, vagy akármi. Aztán, hogyha a nódod megsemmisül, tehát mondjuk jön egy ostrom, és az ostrom győz, akkor menekült státuszt kapsz, és ez azt jelenti, hogy más nódban azonnal kaphatsz polgárjogot, tehát azonnal lakó lehetsz. Hogyha szereztél egy házat, persze nyilván. Obviously from the freehold conversation about housing, they're wondering how much player housing will be available to a node. Az a kérdés, hogy mennyi ház lesz elérhető. Because people are afraid to be homeless. So Hát ugye az emberek nem akarnak hajléktalanok lenni. Okay. Menekült, nem migráns. Két különböző dolog. Right, when you choose to become a citizen, anybody can kind of get an in to a degree without being a citizen. But in addition, apartments are another method which are default and are part of every node has access to these apartments. And you can expand those apartment buildings, right, Chris and Bucky? Az apartman épületeket lehet növelni is. Tehát, hogy a polgármester létrehozott olyan szolgáltató épületeket, amikkel lehet több lakosa a nódnak. Egy különböző méretű lakások meg házak is vannak, mármint a nódon belül. Ez most nem a freeholdokra vonatkozik. And to answer your question specifically, Margaret, when it comes to the type of numbers that we are playing with on a per node basis, obviously that's something that changes based on node stage. So the advancement of the node will dictate the number of node static housing. És attól, hogy az, hogy mennyi ház van ház érhető el egy nódban, az attól is függ, hogy milyen szintű a nód. Nyilván egy metropolisban sokkal több ilyen házhely, vagy apartman, vagy akármi van, mint egy kis faluban, vagy városban.
followed by in-node housing, followed by apartments, then followed by inns. So that is essentially, what it's going to break down wise exclusivity. We don't have firm numbers on what the static in-node housing is going to be nincs on a meg per az, hogy stage basis. pontosan That's something that we mennyi intend to test lesz, milyen as part of típusú Alpha 2. házból vagy We szállásból have így numbers szintenként. internally, right? We're just not Oh, ready yeah, to yeah, yeah, share no, them. no. I What I just want to mean be is, clear to people. yeah, Mármint sure. What I nyilvánosan mean there nincsenek is that we don't have a pontos number we számai, would feel confident giving the community right now and then de, holding us de to that nyilván meg number lesz adva, because it is hogy a milyen variable we szintekhez intend to milyen use darabok data to tartoznak. inform. And that data is going to be playtesting with the community as Ez part of nyilván Alpha majd 2. tesztelés Yes. lesz az Alpha 2-ben. I'm so excited. Housing stuff is so much fun for me. And then the other question here is in regards to citizenship. If I am a citizen of a node and I don't agree with leadership, how do I Hogyha lakosa vagyok egy nódnak, de nem értek egyet a vezetéssel, akkor hogyan változtathatom meg a Yeah, so I can take this nódomat? Hát ezt ugye ott So yeah, írtuk. basically it's anytime you can visit the town hall and renounce your citizenship. At the Bármikor node, elmehetsz a that comes with the városházzal, és cost of lemondhatsz that. arról, Now hogy you ott go on a laksz, vagy lakos cooldown vagy, where you can't actually join other nodes. és So így it kind akkor of belépez a incentivizes players to try visszaszámláló. to make it work at their node and then 5 try perc and múlva not just reklámez, jump bocsánat. ship right if they don't like it and try and make changes in their node. But and then the one other caveat is that if your node's like destroyed in like a siege, for example, then you will be able to just right away Most join a new elmondja, node. You don't have to hogy wait on that cooldown ha a just so nódod it's not szét like van, even further szétrombolják a flashing nódodat, akkor in that azonnal scenario. beléphetsz máshol. And something to expand on the refugee status that Amit Bucky az was előbb talking mondtunk. about is, the intent is that it is a normal process of the world to see PvP be a catalyst for change. That is one of the defining elements of Ugye a our játék egyik fontos world-building eleme az, hogy a approach, and PvP being a az PvP-based game, változásokat is that hoz. PvE builds the world and PvP changes the world. Tehát a And PvE-vel as these felépítjük nodes a get világot, a disrupted, and this PvP-vel should be a normal megváltoztatjuk. habit that players are accustomed to Tehát seeing az, that hogy landscape changing over time, because it lerombolnak is egy the nódot, vagy breath of renewal ilyesmi, that az then teljesen is normális. allowed as a result of that action. This refugee status, to a degree, brings down the friction that the player would have normally with finding a new node to become a citizen at. And we want those types of mechanics present so that players are not experiencing extreme friction after extreme friction after extreme friction to the point where it's just like, screw this, I'm done, right? We want to be És able ez to a make menekül that a bit of an státusz, easier hogy process. azonnal And so the refugee beléphetsz status máshol, reduces ez ugye egy kicsit the csökkenteni cooldown akarja azt, hogy ne period legyél to mindig join a mondjuk new node as a ilyen, citizen, but it also hát, reduces potentially és mondjam azt, hogy szopó ágon, hogy egyrészt lerombolják a nódodat, present, és akkor még be se some of tudsz the costs lépni associated máshová, with it, mert and mondjuk even CD-n van policies, which we'll talk a about a little bit belépő, later tehát with akkor Chris and mehetsz Bucky here, azonnal. can be adopted by other nodes when a siege occurs. That even makes it more incentivizing for players to come there as new citizens as well. All right. And I will to Ooh, go ahead. kind of directly answer, if you don't want to leave your node in your mayorship, is not doing things you like. Hogyha nem Most of these akarod systems that we're gonna talk about elhagyni a here have nódot some azért, amount mert of a like vezetés nem citizenship tetszik, buy-on that's like required for a thing to happen. So it may stagnate a little if you don't like your mayorship, but you can stop them from Jelenti, doing destructive things, and you can stop them from de meg spending tudjátok things in ways you don't akadályozni, like. hogy olyan, Yeah, that Right. might hát be a mondjuk good szétrombolja belülről a segue to the next várost, vagy slide. hasonló. Well, there's a bunch of community questions. I don't know if we want to answer a couple of them or speed run through Sok kérdés. some. I would try to limit it to probably around 2 or 3 questions per slide. Otherwise, we'll never get to the video. Okay. Ja, azt mondja, 2-3 kérdés per I guess slide nélkül, they're mert sose wanting to know érünk if el a rooms are videóig. Hát instance igen. rooms and if they're player owned. Should be Yes. yes or no. So instances are apartments and inns. And these are Az shared apartmanok meg instances where you can invite party members to join you kocsmai as szobák, instances as azok, well, if you want to do a little bit of azok instáknak role play or, számítanak. group Azok nem a activities in nyílt the világban instances. vannak. And then ownership on the apartments and the Nagyjából úgy mondjuk, mint a inns Final does not Fantasy exist. 14-ben You a, rent these locations. And is it one person who a can szoba rent az inben, vagy one? pedig az Correct. Elder Same with Scrolls housing, Online-os it's like izék, one person oda owns it. teleportálsz a Correct. And then you can have házadhoz. family permission set to have És ugye access itt to is those as érdemes, well. érvényesek ezek And a then családi the beállítások, last hogy one here I'll megadhatod, hogy ask is, kiléphet be, meg how will hasonlók. limited housing work with players who stop playing? So if someone leaves the game and hasn't come back for a while, will they eventually be evicted to allow other Yes. players Ha to valaki utilize those mondjuk nem spaces? játszik egy ideig, akkor egy Yes, idő után the kirúgják a wheel házából? of tax and death is always turning in Vera. And taxes Azt are a mondja, necessary az adó és a component in halál order to kereke upkeep and folyamatosan maintenance the forog. freeholds or the housing that you own. Verre. And after a period of not paying those taxes, Hát, the hogyha egy tax ideig man nem may fizetsz visit you adót, and put you in akkor a default bizony status, after which kilakoltatnak, period úgymond. of time, if you do not settle that debt, you will lose your property. All right. Így van.
let's move on to mayorship. Na, And a I'll hand it over to you, polgármesterség. Ugye Ismét. többféle választási módszer van. Obviously, A tudományos mayorship is nódban a really ott important part of nodes. It's how ilyen we kind of define it as the népszerűségi mayor is szavazás dönt. tasked A with gazdaságiban initiating changes to egy the ilyen quality vak of a node, right? Not the progress of licit. it, but the quality of it. So A Divine Node-ban, ami ugye az a vallási nód, az PvE favor alapon, tehát ott gondolom, aki a legtöbb vallási favorrel rendelkezik. A military-ban pedig harci párbajban dől el, hogy ki a vezető. Ha a polgármester összel, akkor többek között van egy ugye, title, hogy te vagy a polgármester, egyedi mountot kapsz, egyedi armort, egyedi ilyen kozmetik cuccokat, meg eventeken használható képességeket. Divine is going to be a PvE like favor event that players participate in and have to grind through to earn as much favor as possible, right? Aha, a Divine-nál egy ilyen event lesz, és ott aki a legtöbbet szerzi, legtöbb favort szerzi, az nyer. Az Economic-nál meg ugye akinek a legtöbb pénze van, és be is rakja. Ugye, de nem tudod, hogy a többiek mennyit raknak be, szóval. A Scientific-nél van a szavazás. A katonainál meg a PvP gyakorlatilag. És lehet támogatni az egyes egyes jelölteket, és lehet velük harcolni, ha jól tettem? The strangeness between like the 1v1 scenario. But what we've decided is ugye eredetileg az volt, hogy majd lehet egy ilyen bajnokod, aki harcol helyetted. De aztán úgy döntöttek, hogy ez egy hétig tart ez a választás, és különböző eventeken lehet majd részt venni, ahol támogatod a jelölted, de akit te szeretnél, és tehát lesznek ilyen feladatok, amiket el kell végezni, és ezzel, hogyha megcsinálod, akkor pontokat gyűjthetsz a jelöltednek, és hogyha vége van ezeknek az eventeknek, akkor a legtöbb pontot összegyűjtő jelölt lesz a polgármester. Tehát így tudod támogatni a jelöltedet, hogy mész és csinálod neki a dolgokat. Csak előtte ugye be kell jelentkezni, hogy te az ő támogatója vagy. És ugye nyilván itt vannak célok, akkor itt lesz PvP is, mert ugye a másik jelölt támogatói is oda mennek és próbálják megcsinálni. Ugye nem szűnt meg azt, hogy ez nagyon piros itt nekem azonban. Interesting, but obviously the purpose of these demonstrations/discussions is to give you guys an opportunity to give your thoughts, whether or not you think that's interesting, what you think could be improved, where are the areas where you would have concerns. That's a really cool update, I think, for the military nodes that you guys can chat about. Some questions that are coming in from chat in all the places. We're looking at Discord, we're looking at Twitch, we're looking at social. So we're keeping an eye on all the places. They're getting fed to me. One of the questions is, are all the benefits that mayors can give to a node the same for every type of node? Minden or are there típusnak differences per type of node? azonos előnyei vannak, amiket a polgármester tud adni. Szól a kérdés, de hát nyilván vannak különbségek. Vannak olyanok, amik mindegyikre érvényesek, de vannak olyan lehetőségek, amiket csak egy adott típusú nódban lehet csinálni. Vagy egy adott helyen lévő nódban. Tehát mondjuk például a sivatagi nódban nyilván nem fogsz kikötőt építeni például. Does the mayor get a free home? Just because I think that's funny. Their home is the town hall where they slave away all day long. They get to decorate their office. People want to know. So I'm guessing that's not the case. They still have to have their own home. Okay. It's a predicate. You have to be a citizen before you can be the mayor. So you need to. Ja, nyilván, hogyha polgármester akarsz lenni, akkor ahhoz polgárnak kell lenned abban a nódban, tehát kell lennie a házadnak, vagy valamilyen szállásodnak. And what will happen to the mayorship if that occurs?
So some of the decisions that the mayor makes, they have a period of time within which they can make the decision. And if they Van egy don't, the időszak, ami system will alatt make a decision különböző for them. Some döntéseket of those hozhat a interactions. polgármester. Not all, however. There is a constant conversation with regards to the systems we're creating for mayors to interact with. How much is too much failure that we're going to give agency to a player to be a bad faith mayor? És ugye, hogyha rossz And döntéseket part of that is hoz, not just if they quit, but if they want akkor to az nyilván nem actively lesz jó, do és no még harm, how nincsen much harm can they really do? meghatározva, hogy mekkora az a hiba lehetőség, amit el lehet még viselni, tehát amit engedélyezett. Hát ugye nem akarják, hogy olyan legyen, hogy olyan polgármester kerül oda, aki direkt tönkre akarja vágni a nódot, mert mondjuk felbérelt egy másik nód, vagy igen, hasonló. Ilyenek is lehetnek simán. All right. Kill them. No, I'm just kidding. And the last one here is, can an enemy of the Igen, state be pénz set kiadása az on lesz, hogy any vesztes random védmegyes player, ijesztő. or are Hát there mondjuk az some other valószínű, hogy nem prerequisites kapod that need to be vissza. met? Valószínű, hogy nem kapod vissza. No, you cannot have an enemy of the state condition. Nagyon assigned furcsán, to ha a visszajárna. player. There are methods by which you can have flag statuses associated with other node citizens through like a node war, and you can have open PvP in the world if your Ugye nodes lesznek are at war nód with one háborúk another, is. but you cannot denote a particular individual as an enemy of the state and have the guards kill them when they approach the node. De olyan nem Right? lesz, This is hogy the valaki intent of the system kinevezel is not to ilyen necessarily exclude közellenségnek a players. nódodban, Exclude és players akkor and a create, városi you őrök know, meglátják, cliques or amikor közeledik, és factions akkor within the megölik. nodes per Hát se. ilyen nem They're lesz. Everyone's meant to just going to make accompany the Steven the enemy of state. Oh wow! No, I'm just You kidding. don't want me as the enemy state. I have the ultimate weapon. I'll just Oh, delete. No, really? just kidding. Okay. Just nuke everything. Azt mondja, csak, Spawn hogy 3 mindenki őt million fogja kinevezni babes. közellenségnek, de I'm just meg az a volt a válasz, hogy walker neki anyways, megvan it's az ultimate fegyver, szóval Next up, hogy we have veszélyes lenne. mandates to keep things moving, and I'll hand it over to you, Chris. mandátumok. Yeah, so mandates are kind of a new thing. I don't think we've ever really talked about them Yes. outside of the company before. Ez egy ilyen energiarendszer, ami lehetővé teszi a polgármesternek, hogy különböző dolgokat csináljon a nódon This belül. energy system that mayors get to use to enact things, Aha, right? akik ott, tehát a lakosok részvétele különböző dolgokban do constructions, ilyen etc. mandátumokat generál. And they're- Ezek között they ugye generate vannak mandates by a having szavazások, citizens participate in these activities, az épületek right? So építésében való részvétel, tehát contributing to the gyűjtöget construction of a service building alapanyagokat, or, stb. doing mayoral Akkor ilyen, commissions, which we'll talk ilyen about, and, polgármester voting on által kiadott policies. So the feladatok, more citizens like what a mayor is karavánok, doing, amiket the a more polgármester power they're gonna indít, get to do more things, a and nódháborúk, the meg less az citizens ostromok. like what they're doing, the less power they're going to get to do things. És különböző dolgok, amiket a polgármester meg akar csinálni, azok ilyen mandátumokba kerülnek, és ilyenkor például ugye az adók, akkor a szavazások felülírása, vagy elindítása, akkor az épületek építésének elindítása, vagy bővítése az épületeknek, meg különböző olyan feladatok, amiket a polgármester ad ki, az mind mandátumokba kerül. Magyarul így, ha a polgármester dolgozni akar, akkor a lakosoknak segíteniük kell neki, hogy dolgozhasson, mert különben nem lesz rá annyi lehetősége. Tehát így kölcsönös kapcsolat van a polgármester meg a lakosok között. Vagy lesz. Tehát, hogyha mondjuk egy nagyon vacak polgármester van, akkor nem csináltok semmit, és akkor nem tud csinálni semmit. Ez az, amit az előbb mondtak, hogy nehéz lesz olyat csinálni, hogy direkt odamész, hogy kárt okoz egy nóba, mert akkor nem dolgoznak neked, vagy nem csinálják a mandátumokért a dolgokat, és akkor nem tudsz csinálni semmit. Nem lesz hozzá elég mandátumod. They all have a unified source of energy requirement, and the energy requirement is a mandate, and you accrue those mandates, as Chris and Bucky were saying, through doing Gondolom, things aki that the jó polgármester, vagy jól csinálja, az meg annak már nagyon sok lesz, tehát az jól fel tudja fejleszteni a nódot adott esetben. Szóval ez egy ilyen egymásra épülő rendszer. Throttles back your ability to elicit change. So the question we have from people is if there's a cap on the energy for mandates. Van-e határa annak, hogy mennyi ilyen mandátumot lehet összegyűjteni, de egyelőre nincs. However, mandates are an accrued energy through action. And actions have cooldowns associated with them that you can do. De a különböző tevékenységek, amikkel mandátumot lehet generálni, azokon CD van. Hát nem lehet azt, hogy megcsinálod, és akkor újra kezded, hanem egy ideig nem lehet megcsinálni.
The Hát ilyen system is szoftver built van or rajta. is being built in such a way where that is a variable we can define through testing when we see if there should be or should not be. De hogy We can nyilván add majd that ez at a is later time. tesztelve lesz, hogy And mekkora is there legyen a ez a way to mérték, ami counter összegyűjthető, those, meg legyen rajta ilyen szoftver, hogy ne mandates? legyen. Counter those mandates. What do you mean by that? Like, if the mayor has acquired the mandates, Hogyha a polgármester then they megszerezte can már a use mandátumot, the akkor mandates azokat as már they fel is see fit. használhatják. However, a De azt lot nem of the lehet tőle elvenni. interactions still require successful participation by the audience, by the De citizen. még a Right, Chris, if you wanna talk kiadott a little bit about, utasításoknak az actually, I think we have elvégzése is policies azt coming up in a igényli, second. hogy Yeah, we a have policies that lakosok we részt vegyenek benne, should. tehát So a ház can nem fog mayors magától do just a felépülni, simple hanem vote? össze kell Like if they gyűjteni just wanna hozzá a ask people cuccokat. stuff, like, hey, I Például. put up a poll. Is that going to be something that's going to be available to them? I'll let one of you guys grab that if you want to. Yeah, it's not something we've previously discussed. We've talked about having messages of the day for the mayor, and obviously there's still chat services and stuff that mayors can use to get the Hogy hogyan kommunikál a polgármester a what lakosokkal? they're Hát ugye looking for, lesznek feedback from ilyen the citizens, right? Yeah, we üzenő want that to be something that's a bit more meg ugye diegetic chat and not necessarily rendszer is, ahol handheld lehet by a üzenni, survey meg system, kommunikálni right? We egymással. want, if the individual is interested in participating with their community, with their citizenship, there will be tools that they can use, such as the message of the day, such as chat, Or, such Igen, as, napi üzenet yeah, is lesz. citizenship chat, right? Like the mayor will probably Exactly. have a special color name right there, and they can ask questions and just have conversations with the citizens. A Lehet little kérdéseket Q&A with your feltenni. mayor. That's cute. I Yeah. like it. Yeah. Hasonló. I can't wait to see the RP and like how different nodes deal with their mayors. Like I'm like so excited for it because I've been part of a lot of different communities and every guild runs differently. I feel like every node is going to run differently, and I'm just Szerintem excited minden to see nódot that. máshogy fognak vezetni, ezt We're tudni already mondjuk, thinking on de the community side what kind of fun streams we can én arra do. leszek kíváncsi, amikor egy But nód one thing vezetését I wanted to- megmutatja a Just lakosság, real mert quick, nem because you csinálják touched jól. on a great point there. Oh yeah, go ahead. Is that we have a unique approach in that we are a non-faction based game. Many Ugye a of the játékban MMOs nincsenek that a lot of us have frakciók. played are faction based. So because of that, because we're non-faction based, we have this concept of pseudo factions that we have to De vannak ilyen álfrakciók. create systems in such a way where we can present that. And what you just described essentially is a micro community or a pseudo faction that exists within the nodes. And as you described, like many of those are going to be very different across the Tehát ugye, amit a landscape. Csaj az előbb említett, az egy that ilyen creates a kis very közösség, compelling tehát and gyakorlatilag egy ilyen álfrakció a nódon belül, social diversity, so that akik when you're mondjuk, mit tudom determining én, friend or tényleg meg akarják foe, buktatni a there is a polgármestert. landscape that is going to be constantly Ugye több changing ilyen as a kis result csoport of is those lehet, akiknek faction mondjuk mások az interests. érdekei. All right, and our last question here is: will a good mayor have a benefit for the next election? So they have some kind Egy of jó like polgármesternek trigger points or lesznek-e something like that, so they can előnyei, get reelected? vagy And how long is lesz-e that előnye a for? következő választásra? Yeah, so there's no plan other than the mayor's actions to help them get reelected, right? Csak If you do attól good függ, hogy things, újra you're választják more el, likely to hogy get reelected mit because csinál, players will miatt like ő you, a polgármester. but there's no systemic De benefit nincsen ilyen to rendszer previously being the szintű mayor. előny ahhoz, hogy te voltál a korábbi polgármester, és akkor Let's move Van van valami előny az azzal, hogy a to- következő is One te more legyél. Yeah, go for it. clarification about mandates, right? Like if you're when you become elected, you probably get a couple mandates, right? But then as you do good and you're getting more and more mandates, and you might end the election with a bunch of mandates. If at that point you don't get reelected, and a new mayor comes in, I don't think they will inherit They all your don't carry mandates. forward. Ja igen, hogyha szerezel egy csomó ilyen mandátumot, Correct, yeah. de mondjuk jön a választás, és nem választanak újra, akkor az új az nem, az új polgármester nem fogja megkapni a te mandátumaidat, az neked szól, azok úgy elvesznek. Akkor, hogyha kiesel a polgármesteri székből, de nem kapja meg az utódot. And so if the candidate is voted out of office, like, yes, there is going to be a momentum slowdown because the other candidate, and as Bucky said, they'll be coming in with some default amount of mandates available to them, just fresh off the election. Or fresh Tehát, hogyha off whatever the polgármesterváltás election van, method is. akkor egy ideig nyilván így that they megtorpan can use to a start nódnak a their fejlődése, mert ugye work, az but as újnak they időbe roll telik majd, those hogy összegyűjtsön actions forward, are annyi they mandátumot, generating hogy more tudja mandates, or are folytatni, they vagy not, újra right? csinálni, That's vagy kind máshogy of csinálni, amit the akar. intent behind the Vagy amit az momentum előző that it csinált. has. All right, I'm going to move us on to mayoral commissions, if you'd like to talk a No. little bit about that. Yeah, I could do this one. Ezek ugye Yeah, so we got olyan questek meg missions in our feladatok, game. It's amiket basically a a simple type of polgármester tud quest with a kiadni a singular lakosoknak. objective,
and there will be ezek other ilyen types of időhöz commissions, kötött quest-related dolgok, ones, narrative-related ones, és you know, valamilyen but módon támogatják a mayors will nódot. have access to initiate mayoral commissions, A which are nód kind of jutalmat special, and kap az these are alapján, commissions that are hogy meant mennyi to help the node in játékos some vesz way. részt egy ilyen So, quest and then the node will be megcsinálásában, rewarded based on the amount of players that complete these commissions. és például So, kap you know, kind of back to repút, how we were talking about, this is one of the mandátumokat, vagy különböző ilyen ways to időleges generate more buffokat mandates. If you're doing commissions, a lot of building, players are vagy completing them, épületekhez, helping vagy out the node, they'll be getting zónákhoz. some more mandate A power, játékosok pedig and XP-t yeah, and kapnak, players will be node rewarded as repút, such. So you can get node, things like a nódban érvényes experience, node pénzt, reputation, node currency, és and some más other ilyen kinds of különböző rewards to help out the jutalmakat. node. Yeah, and Ezek it's a a good thing to questek vagy point out as well feladatok is that aranyba kerülnek citizenship a participation is the városi key factor kincstárból, in mandate mikor a polgármester generation. elindítja őket, tehát Whether ki kell that's fizetni through egy policy bizonyos enactment, through összeget ahhoz, hogy el tudjon indítani egy ilyen or through feladatot, buyer potential, és or even unique, a nód típusa alapján, meg a helye alapján, meg a különböző épületválasztások alapján új ilyen quest lehetőségek nyílnak majd meg. by anyone, non-citizen or citizen, right? And so you want to see what the health is of your interaction as a mayor with your citizens versus the world. So that's an important factor as well to keep in mind. Yep. And yeah, the commissions basically just cost gold from the treasury for the mayor to initiate, and they'll have a limited number of commission slots active at one time. And then you can have a variety of commissions that'll be enabled based on the node type, its location, you know, the predominant node race, and different building choices. Ez is olyan, hogyha rossz a polgármester, akkor nem csinálod meg, amit kiad, és akkor csak ott ül, mint a bénakacsa. Can they pick a custom flag for their node? Lehet-e saját zászlaja a nódoknak? So mayors will have a emblem generation suite that will have a Lesz egy number ilyen of different, emblema, vagy azért logógeneráló components hely. slash damn, I can't think of the Azt hiszem, ez tűnik kicsit fáradt. Kind of like our tattoos. Like Nem jutok eszébe a szó. Yeah, it's a modular Tehát ilyen moduláris, hogy mondják ezt a címer kreáló cucc. Tehát, hogy meg tudod csinálni tehát nem saját képet töltesz fel, nyilván, mert abból mi lenne ugyebár, hanem lesznek ilyen választható lehetőségek, és azokból össze tudod rakni a nódnak a címerét, meg a zászlóját, meg ilyesmi. Node commissions, right? And the node commissions are just general commissions that interact with the world around you. The POIs. Igen, ugye vannak a polgármester által kiadott feladatok, meg vannak node feladatok, és ezek nem ugyanazok. If you want to talk a little bit about that. Yeah, so yeah, the mayoral commissions are specifically chosen by the mayor, which is kind of polgármester saját maga választja ki, hogy milyen munkát akar kiadni. A nódokhoz kapcsolódóak meg azokat a rendszer generálja. For mandates, like I said, we track the citizen participation in those, right? De mindenhol nézik, hogy hányan vesznek részt benne, meg hogyan. A játékosok közül. Is there a limit on how many I can have? So how many I can... Yeah, there'll be a limit on how many you can take. És ugye az is lesz egy limit, hogy mennyit tudsz felvenni ebből. És akkor ugye egyet ki kell válaszolni, ami aktív. Hogyha ennek lejár az ideje, és attól függ, hogy milyen jutalom jár, hogy hány százalékban lett ez elvégezve. So the intent and purpose there is that the mayoral commissions serve as a strategic ugye a polgármester által kiadott feladatok, azok ilyen stratégiai döntésként funkcionálnak, hogy merre akarja vezetni a nódot, meg milyen irányba akarja fejleszteni. How will my citizens help participate in accomplishing these goals so that I'm best set strategically for what I intend to do with those commissions. All right, and our last question for this is participation always going to be greater for larger nodes by default, or can a small node with close to 100% participation still greatly benefit? Egy kis nód is húzhat előnyt ezekből a dolgokból. Tehát, ugye mindentől függ, hogy milyen feladatot indít el a polgármester. Nyilván egy kisebb nód nódnak az kisebb nódban kevesebb ember kell a feladat elvégzéshez, mint egy nagyon nagyban. Tehát nyilván a jutalom is ehhez mérten ugye alacsonyabb. All right, moving on to our next one. Here we go. Policies.
which we keep referencing in the other segments. So I feel like this is going to be the one. Ah, Yeah, policies are also policyk something we azok, haven't really hát sose tudom, hogy touched hogy mondják a magyarul, lot as well, hogy although ezek we have ilyen referenced it. Chris, if you want to alapelvek, take vagy this one ilyesmi. away. Mondjuk Yeah. alapelvnek. So policies are actions that Ezek the mayor can különböző take. utak, They're amik exactly, it alapján sounds a like it's node policy, működik. right? So Tehát lehet as a például mayor, I adó want és people to különböző be harvesting díjbeállítás, stone. So I'm going to épület és initiate the stone policy, zónabuffok, which is going to provide vagy this node benefit to azok people who are közötti harvesting stone reputációs in the zone of tevékenység, mint például a influence, node right? háborúk vagy a kereskedelem. Now, in order to initiate a policy, players are going to be A able to, or citizens polgármester will be az able így to vote on it felvezeti a and különböző either turn down the policy if they alapelveket, don't és akkor want a it, lakosok or szavazhatnak, hogy elfogadják-e vagy nem. accept the policy if they do. Minden nódnak csak Yeah, meghatározott that's a very key mennyiségű point. What do you want to ilyen chat about that? alapelv Yeah, well, I was szlotja just gonna lehet. say also too, that's one of the, bringing it back to mandates, that's one of the really powerful Javasolt uses és az of mandates is aktívak it allows you tekintetében to is. bypass Ja. the citizen vote on a policy if you És wish. So you a can polgármesterek spend használhatják a that limited mandátumokat energy arra, resource if you really hogy think this policy is important, you need to even just like hotline it, or you think hogy ne kelljen this is szavazni. the Tehát, citizenship, but they're not hogyha gonna azt agree akarod, with hogy you, a you can say, általad kiválasztott skip the vote, alapelv and mindenképpen that's one of, like, betegyen, the akkor key powers használhatod of a policy. mandátumaidat arra, hogy ne kelljen szavazni róla, really an hanem important, berakod alapból. aspect that players should be taking away, and part of Ezeket what az our alapelveket interest in Alpha különböző 2 tevékenységek alapján lehet collect data unlockolni. from player behavior, Például player a node sentiment, szintje right, your számít, a guys' nódnak a feedback típusa, is a how much of an interaction nódok is közötti verseny, hogy ki existing melyik a between the citizenship domináns, of the node and the az decisions that the épület, players kiválasztott that the épületek, milyen, mayor is hogy milyenek making. épülnek fel, And a policy helyszíne, is a az great example of eventek, that because it meg a lakosok requires, boldogsága outside of the szintje. mandates that Bucky was just talking about, Elég which is összetett. very limited in scope how much a mayor can do, and if they really want to spend their mandate capital on that, that's a decision they need to make. But the Hát azért polgármesternek nem csak játék és mese az élete, mert elég sok meló lesz azzal a nóddal, úgy érzem. successfully policies in place. And policies take a very card format type system, right? The node has a number of different locations from which they get certain types of policies from. That includes things like racial representative of the culture that the node is, something that's representative of the Ugye az összes ilyen building selection and specialization that the node has taken. alapelvnek az, ugye ahogy mondtam, hogy mik alapján lehet álnokolni őket. Tehát például ugye a nő függ attól is, hogy milyen kulturális behatása, vagy kinek van nagyobb kulturális behatása a nódnak. Elég sok dologból áll össze ez is. Available at a given time, and on top of that, certain policy cards have a cooldown, so you can't use them. És még egyes alapelv kártyáknak még CD-je is van, tehát nem lehet őket folyamatosan használni. Ez szerintem hasonlít, ha valaki játszott a Civilization játékokkal, ott is ugye lehet ilyen policyket választani a városodnak, vagy a birodalmadnak, és szerintem ez ahhoz hasonlít nagyon, így elsőre. Szerintem. Csak annyi a különbség, hogy ugye itt a alapesetben a lakosok szavazhatnak róla, hogy elfogadják-e vagy nem. Nem hattam a kérdés, bocsánat. And then the next one here is, do policies affect the vassal Just to be nodes? clear, you said always, except for the cases where the mayor uses his mandate power to override the citizenship participation, which again is limited in function, but it is a olyan, mint power a that the mayor has Civilization-ben. available to them. Veto. It's like an emergency Ja, meg lehet action vétózni case, az right? alapelvet, It's an amit a emergency polgármester action. ugye akar And vezetni. certain events will also make certain policies available, like if a war gets declared or a siege gets declared. you Eventek have is certain hozhatnak war-free különböző policies that are alapelveket. now available Tehát, to hogyha you. mondjuk egy Those háború might indul, require vagy hasonló. much lower threshold of player or citizenship vote in order to pass. Ezeknek as well, because alacsonyabb, of the emergency alacsonyabb situations. szavazási Michelle, re-ask the other question, 'cause I think, eredmény kell ahhoz, hogy we went elfogadják back to the őket, other mert ugye one. vészhelyzet Do van például. policies also affect the vassal nodes of Ezek az that node? alapelvek hatnak-e a nódnak a jobbány nódjaira, tehát az alatta there lévő, may be policies that a do, terület, hatóterületén lévő but they másik don't all nódokra. inherently. Valami igen, de nem mindegyik, And vagy there nem might even be feltétlenül. policies that affect the zone around you. Policies have a wide range of effects. Ugye That can több, be elég conferred, nagy hatás területük lehet, vagy and that's the intent, hatás right, for the system. Yeah, they could go from affecting okuk the lehet. buildings you've constructed to Ettől is függ, hogy mire affecting hatnak the pontosan. zone of influence of your network, right? And the last one here is, will nodes affect the policies chosen in a physical way, like different objects seen or things like that in the node? Fizikai Like, megjelenése seeing is lesz things ezeknek change? az alapelveknek.
hogy változnak-e a Certain dolgok, policies will vagy absolutely have a visual nem. change that are De present, egyes right? ilyen Not all. alapelveknek lesznek vizuális We want to make megjelenési sure that formái when is, we spend de nem our mindegyiknek. budget of either asset creation or content creation, that we're reflecting meaningful choices that are more wide arcing. And that might be in the realm of like props getting spawned to reflect like, you know, you have a refugee status. Well, now I'm spawning a number of like guards and citizens with clothing and boxes of food to kind of represent, hey, we're taking in Tehát refugees például, because the hogyha node nearby menekültek got érkeznek a destroyed. nódba, akkor lehet ilyen That's how we would őröket, visually, meg diegetically show these types of effects within the world. ládákat And in the létrehozni. node layout tool and how nodes are constructed, those spaces and locations are predefined for certain types of either events or policy creation or relics, right? To show those things in those areas. Yeah. All right, to keep us moving along, we are going to talk about service buildings now, which I'm very excited for people to see on the stream when we do the playthrough Szolgáltató segments épületek. because it looks cool. Ugye vannak a karbantartó. Yes. Yeah. Serving buildings are one thing we hit hard in the playthrough that people are about to see. But Bucky or Chris, if you guys want to take it away. Yeah, I can do this one. Actually, maybe do you want to start with the next slide that kind of explains it, then we can go into the maintenance and demolition Sure, stuff. we can go into the first one. Ja, akkor vissza. Building types, go for it. Oké. Különböző Yeah, so épületek érkeznek a nóddal úgy there's a couple alapból, different types of service buildings, right? We have és your default buildings that és come ugye vannak prebuilt with épületek, the node. amiket pedig a Those are things like the játékosok, town meg hall, the illetve a warehouse, polgármester store indít el entry. az építését, And then és a there's játékosok also építik constructed fel. service buildings. That's things like Aktív the épületek artisanship buildings, businesses that olyan szolgáltatásokat the mayor actually nyújtanak, has to hogy initiate and amik choose, and then miatt a játékosok oda voted on and mennek. built by the players. Például ugye ilyen kraftos helyek, And then vagy the different types of buildings különböző that are that is some üzleti buildings are active helyszínek, vagy service buildings, so those are like, tartalomlomakat, you tehát know, mondjuk quest partnerships, business helyszínek, vagy különböző businesses, politikai like your helyszínek, mint different, you például know, ahol szavazol, meg blacksmith, your ilyenek. tavern and all that. És akkor a passzív And then some épületek, buildings are passive buildings. amik And those valamilyen are passzív kind of előnyt provide adnak passive a benefits to the nódnak, node. vagy pedig a, They don't have a reason to be hatók visited, but they területének. unlock the ability to Például upgrade különböző your active kulturális service buildings through épületek, meg expansions. iskolák, és hasonlók. And then, yeah, so building expansions is the primary way you upgrade Az your buildings épületeket through lehet ugye expansions. I think fejleszteni, az we're elsődleges showing módja ennek az, expansion hogy tree in the recording, right, upgrade-elik for the őket ilyen, blacksmith. And so terület to upgrade your nagyobbításra. building, you Az choose aktív expansions, you épületek build passive buildings to allow you to like unlock those növeléséhez expansion arra van slots. szükség, hogy And this legyenek will különböző basically passzív specialize your épületek, service building down a path, and kind of the building amiknek a megépítése specialization után will már lehet növelni narrow az down a aktívat is. specific path. So you might start as a generalized És blacksmith ezek building, a and then you'll specialize növelési towards maybe armor smithing, and then towards specifically fák like plate armor úgy through vannak the expansion létrehozva, tree. hogy egy épületnek a Yeah, the important specializációja thing with the service egyre building system for us is szűkebb that it's területen a way lehetséges, to ahogy shape your nő node like a az épület. character, right? And to give you an exclusive Tehát kind egy of kezdeti niche házból that you mondjuk can csinálhatsz carve out in bármit, the world, mondjuk ha már or háromszor a felfejlesztetted, niche akkor mit that you tudom, akkor már fight over, csak right? kovács lehet, vagy If tudom én, you most csak build, mondtam if valamit. you go down this weaponsmithing path and you build your node to be this like mecca of weaponsmithing, and the node 3 doors down builds it, there's reason for you to conflict over it, right? They're taking your business, or maybe Hát you például, are in hogyha a egy zone másik there nódban isn't mellettetek egy a weaponsmithing valaki felépít egy ilyen thing anywhere hiper-szuper near you, and you do kovácsműhelyt, wanna akkor neked start az to carve that path for a te yourself, nódodnak, mint to make your node a polgármesternek, place az people egy visit and ok come arra, to. hogy háborút indíts az ellen a nód ellen, mert hogy akkor a Yeah, játékosok I think nem the hozzád key mennek, takeaway here when hanem talking oda. about És node ez neked veszteség. specialization is, buildings provide, Nem as is we were lehet. talking about with policies, access to certain policy types as well. Az Right? épületek They're going adnak to incentivize hozzáférési player lehetőséget activity and traffic különböző to ilyen the node based on alapelvekhez the is, services that the building is giving azok you. az alapján, hogy mit lehet They're ott going csinálni. to potentially expand the types of craftables and workstations that you're going to have available to you based on the buildings you construct. And there might be reason for you to construct the same type of building multiple times because Arra is lehet the szükség pathway esetleg, of hogy upgrade is ugyanazt az exclusionary, épületet right? So több when I choose ször a megépítsd, path down mert a éppen azért, mert particular ugye building type in order to szűkül reach a a tier 5 specializációs benefit lehetőség, that I eventually tehát hogy reach a neked higher mondjuk stage, egyféle, or even if I'm lower stage and most mondok want to hülyeséget, egyféle dedicate a kovácsra van majority of my szükséged, nem a service másikra, slots toward de aztán one mégis szeretnél egy particular másikat, és crafting akkor fel kell building, húzni még egyszer, but hogy I may akkor azt a get másik a utat very választás. top tier workstation as a result, even if I'm still a village node, right? So like I'm the village node that makes the T5 swords, De lehet olyan falu, because I've ahol ilyen dedicated all extra of my szuper plots izé to van, that, mit right? tudom én, Chris, you're gonna talk a teakészítő little mű. bit about that. Yeah, the important thing Vagy is bármi hasonló. expanding your building requires other buildings to support it, right? So to go from a smithing building to a weaponsmithing building, you're going to need
to fill another plot with what we call those Kovács műhelyből ahhoz, hogy mondjuk fegyverkovács műhely legyen, tehát és specializálódjon, az ugye, ahogy mint mondtam, hogy kellnek passzív épületek is, amik ugye ezt támogatják. Services in the node, but they're not going to be buildings that you particularly visit, but they will allow you to make the buildings you are visiting better. Yeah. And this is a some good, of those just real quick, some of those dependencies that Chris said can also be conferred based on the vassalship network you have as well. So you might have a parent node or a regional regent node that has vassalship over your node, and you're getting benefits conferred to you through either the prerequisite of the building types that you can construct, as well to make a bit more headway there. And I think because you're already talking about the plots and how you can space them, I know we're going to show this off in the video as well, but how much can a node's government decide where a specific building is placed? Mennyire lehet eldönteni, hogy egy épület pontosan hová kerüljön? But the plots are universal, right? So you can put A helyek azok előre meg vannak határozva, de minden helyre akármit tehetsz. in any plot, right? Yeah. And that's the relevant plots because are in specific places, but you get to pick which plot they go to. Exactly. Yeah. And that's relevant because when it comes Ez azért to fontos, either events or mert ha sieges eventek against vagy the ostromok node, jönnek, and even wars, vagy háborúk, those building locations also serve as akkor ugye objective locations as well. ezek az épülethelyek there is a varying célokként is degree szolgálnak mondjuk a footprint támadók meg a and védők számára. level design that's associated with access to those plot locations. So if you know that your your smithy that has your workstation to build the T5 stuff is closest to the center, or right next to the door. Például, hogyha az extra szuper kovács műhely, de a kapu mellett van, akkor nyilván ott azt jobban kell védeni az elején, mint hogyha mondjuk bele lenne a központban. So constructed service buildings are available to every type of node in every location, right? Where the uniqueness comes in is in some of the default buildings, like your ugye a nódok közötti node type különbséget, buildings. például ugye a típusán alapuló egyedi vagy kezdőépületek, azok mások, minden nód típusnál. Akkor ugye az is más lesz, hogy mit húz fel a polgármester. Meg a lakók. And those could be closer located to certain nodes based on the POIs. And I think you talking about sieges and destruction is a perfect segue into the next slide here, which if you guys want to go further. Na, ezt kezdtük el az előbb. And how many slides do we have left, just so audience knows time to gameplay? We have one more after this. Még egy slide lesz ezen kívül. Oké, tehát van a karbantartás az épületekkel kapcsolatban. Ugye mindegyik épületnek rendszeres karbantartásra van szükségem, ugye pénzbe kerül. Szia Santa, hello! Ez ugye különböző dolgokba és pénzbe kerül, amit ugye a nódnak a kincstárából kell kifizetni. Hogyha egy épületet nem tartanak karban, akkor hát tönkre megy, vagy leromlik az állapota, és az ilyen sérült épületek, az ilyen elhanyagolt épületek, vagy az olyan épületek, amik megsérültek, valamilyen ostromban vagy eventben, ezekhez a játékosoknak különböző anyagokat kell szállítaniuk, hogy vissza tudják állítani ahhoz, akkor olyan jó állapotban, hogy működhessen. Aztán a polgármesternek lesz olyan lehetősége, hogy eldöntsék, hogy egy épületet, egy ilyen szolgáltató épületet leromboljanak, vagy eltávolítsanak róla egy kiegészítést vagy növelést, amire már nincsen szükség. Ez ugye mandátumokba fog kerülni, és ugye meg is kell szavaztatni. Aztán a lerombolásuk pedig a lakosok meg a polgármester által felhúzott épületeket le is lehet rombolni, illetve meg is semmisülhetnek ostromokban vagy eventekben. Ezután rom lesz belőlük, és egy idő után az a terület megint üres lesz, és újra lehet oda építkezni.
even if you attack a node and you don't destroy it, you can still weaken it. So that's kind of like a Tehát, hogyha strategy for csinálsz egy attackers, ostromot even egy if they node don't ellen, aren't able to destroy vagy the részt node vesz egy ultimately. ostromban, akkor And nem biztos, especially hogy, for events where hogy monster coins can be legyőzitek a relevant nódot, to de research kárt some of the lehet neki okozni objectives that azzal, hogy players mondjuk might bizonyos even have épületek during PvP lerombolódnak, events, if és they akkor egy utilize ideig monster eltart, míg újra coins, fel tudják is to húzni. either help Nyilván, és organize ez the gyengíti azt a NPCs nódot adott esetben. in assisting in the destruction or disabling of a particular building. Yeah, exactly. Hát például, hogyha kiütöd azt a nagy hiper-szuper kovács műhelyt a szomszéd nódban, akkor valószínűleg a játékosok egy ideig hozzá fognak járni, mert nem lesz szomszédban egy ideig semmi, ilyesmi. Segment, just to kind of move things along. And this is about buy orders, which Buy we are going to order. show a bit on the playthrough as well. Yeah, talk to Ezek us ilyen about buy orders because this vételi is a big deal for the citizens and rendeletek, the vagy mi ezek mayor. ezek? Yeah, Ezek az so elsődleges buy módja orders are annak, really hogy important. They're kind of the ilyen primary nódban way használt that the node generates these things we call fizetőeszközt node commodities, which are generáljunk, functionally amiket node el lehet költeni az resources. épületek Node resources létrehozására, are a used, we fejlesztésére, meg a spend them karbantartásra. on buildings, to A build them and polgármester tudja upgrade ezeket them, on indítani maintenance. You a can trade them with kincstárból other származó nodes. arannyal, és be is They're állíthatja a super useful to paramétereit, the tehát hogy node and mennyi, increasing its mennyi quality. a kívánt Now, érték, amit el basically kell what it érni, is milyen it's a sokáig recipe aktív ez a that the rendelet, mayor can milyen anyagok kellenek initiate. ahhoz, Maybe they hogy need bins of stone, like beteljesüljön we ez show a in the stream. kérés, And that's going és to cost hány játékos lesz megjutalmazó, hogyha players are sikerül going to ez. have to contribute those Ezt megcsinálni. materials to the buy order as a A package. játékosok a Node-ban használt They're going to get pénzzel rewarded lesznek for it in the form of node jutalmazva, currency. And meg Node if you're repőval, like a hogyha really sikerül economic and elvégezni strategic ezeket player, a you'll kind of be monitoring buy orders around the world and be trying hát, to transit goods to get the megrendeléseket most mondjuk. reward you can. And if you're kind of a local player and you just like helping your node, and you'll be, kind of using them almost as a surrogate vendor for something, a reward that's a little better than just dumping your materials at an NPC. Yeah, absolutely. So buy orders are instrumental in Rengeteg the eszköze lesz a activities polgármesternek, úgy that a látom. node participates in. Whether it be the transition of these Mármint nyilván, node hogyha vannak hozzá inventory items, and again, erőforrása. the node resources, these node commodities, they do not exist in player inventories. They exist solely within the node's inventory. So once a material gets Ja, sunk igen, ez into a, the buy ugye order, the player receives the benefit of the node currency, which right now is a bound currency that's used to purchase a number of different types of vendorable items that exist micsoda? within nodes. It is not player-to-player currency. It is not intended to be Ja, ezt, nem, traded between ezt a players, but instead it interacts with Node-ban these unique használt vendors pénzt, that ezt nem lehet supply majd a a játékosok között large adni-venni, segment of necessary hanem ezt csak úgy components lehet for a felhasználni olyan number of dolgokra, ami ugye a functions, Node-dal whether it be kapcsolatos. crafting, enchantments, a lot of different things that Craftolásra, exist meg within mondjuk the nodes. vizére, This is the reason why enchantolásra, you would stb. want to acquire that currency is so you have access to those types of items. And And you like seek Steven, you just take all of them and you don't share them with anybody. Ja, elvetted mindent, és nem osztod meg I senkivel. misunderstood Ha! the intent or what he was asking me. I thought he said he wanted me to share. Okay, anyways, when the mayor, or even if the mayor is not making these decisions, buy orders will populate based off of activities that the node have available to them after a set period of time. So that the Idő bad után faith akkor is mayor is lesznek ilyen not megrendelések, depleting the node hogyha potentially of its a resources polgármester ilyeneket that nem players can indít still el. interact with. So the node can Node use alapján. these resources Tiéd as a well mind? to Hát, trade ja, with nem. other nodes that might have resource types that you need available to them. And when És hogyha selecting vannak specific types olyan of buy nódok, orders that require amiknek certain mondjuk vannak material olyan components in order to erőforrásaik, fulfill, amik you will have ennek a a wide array of megrendelésnek material az choices to make, either elvégzéséhez those that are kellenek. relevant locale to your node placement or those that are across the world. And there is a variable Nem. in payment that the mayor has access to in Tehát ugye setting, például akkor and megveheted how a they'll másik be nódtól, rewarding players. So you need to make sure that you're incentivizing vagy players who are making those large transits across the world to actually take that risk and bring those materials to you. ugye a játékosok elindulhatnak a másik nódba, mondjuk a világ túlsó felére, hogy megszerezzék ezeket az alapanyagokat, aztán hazaszállítsák, szóval ez megint veszélyes és izgalmas kaland. Például. Tehát nagy vállalkozásokra is ki lehet futtatni ezt a dolgot például. And it is something that we showcase in this gameplay video that we're about to go to after this Vagy slide. ezt megmutatják a videóban. Sorry, and Chris and Bucky, I'll let you give a few more comments before I preface the video. Oh, I do have a question for the community as well. Oh yeah, sure. But you guys can go ahead. I was just going to add that buy orders
also benefit from citizen contribution, right? It will generate Nyilván mandates ezek a if megrendelések, citizens are participating in these ezekhez a byorders. megrendelésekhez szükség van a lakosoknak a So részvételére. the question that people are a De little hát ez mondjuk confused about egyetem. is they're wondering if you can explain what the difference between a buy order is Mi a versus a különbség egy commission. megrendelés, meg egy ilyen Yeah, kiadott feladat a között? buy order is strictly material based, right? And you A don't megrendelés accept a buy order az and then go do it. csak It is is something anyag that you alapú. can just check your node UI, or you can check the nodes around you to see what they have active, and you can just go do De az it csak and úgy come van. back and participate or Ez olyan, fulfill mint these buy a orders, whereas a New commission is Worldben is voltak, a ki mail voltak commission is more rakva like a izére, az request. It's something you üzenőfalra, pick up vagy and then it üzenőtáblára tracks your ilyen, activity mit while tudom you én, have it. kell 6 fa, Yeah, meg 8 item hal, meg commissions mit tudom én, like, és akkor there is ezeket a- így there is bezűjtötted, a visszavitted, és Sherwood forest megkaptad is nearby, and a there's a jutalmat. number of Ez wolves nagyjából that valami have ilyesmi been lesz. attacking the villagers, and we És need akkor ugye your a commissionok, support in ami taking ilyen care of kiadott those feladatok, wolves. azok meg Go out there meghatározott now, feladatok, citizen, and amiket el bring kell back végezni. notes to prove your Ezek meg csak ilyen worthiness, right? anyaggyűjtés, That's a igazából ilyen commission. alapanyaggyűjtés Whereas a buy általában. order is more like a Hát person mondjuk ugye standing at nyilván, an hogyha az auction, alapanyag house világ túlsó saying, felé we're van, going to akkor buy egy kicsit this for this amount kockázatosabb of a dolog. money. Does anybody have this, right? And Izgalmas. you're coming up, checking your warehouse inventory, checking your inventory, and you're depositing that in exchange for the node currency. De szerintem ez totál And úgy fog that, működni, then mint you're a using the node New World-ben currency to go a interact with vendors and azok a purchase vendors. Now, to be kiüzenőtáblázott clear, node currency stays with alapanyagbeszerző the player even if their körutazások. node is destroyed or they drop citizenship. This is something that you have available to you and you carry forward to your next location. But you may only spend your node currency at nodes that you're a citizen Ja, és az on. adott nódnak a And also, like, you have to have enough pénz node rep to be able to buy zét certain csak ott tiers of költeted el, ahol, things from the ott node. költeted From el, the node ahol currency. Even the ugye currency is lakos generic, you vagy. still need the rep of Nyilván. the node to unlock better purchases. Correct. And Nem guys, tudnál I said adódni. this at the start of this presentation that nodes is the most complex system that exists within Ashes of Ugye, ahogy Perdition. mondta It az is elején, a nódok arguably one of the more az complex egyik systems that probably legösszetettebb exists rendszer a across játékban, vették MMORPGs észre. as a whole. And Tehát what I így ez would még say is totál nem az what összes Bucky eleme just volt, amit commented itt on, which is mondtak node most, reputation, is a vagy mutattak. separate mechanic that also deals as a predicate for the vendors that you have access to as a player. Right. And so you can establish that node reputation by doing certain activities within the node, by progressing within certain Ugye még a social repúnak is például organizations or nagy certain hatása van mindenre. religions within the node, and then that predicate serves as De your ez most annyira access nem érintik either to szerintem. items granularly within a vendor's access table or to just vendors as a whole. It just kind of depends. And there's different thresholds you have to meet across different vendors. Yes, it is. And almost every system interacts with nodes in some way. It's a little Yes. crazy. So we'd be here all day if we went through everything, but we will give you snippets here and there throughout the upcoming months. So this won't be the only thing. Just hold tight. Yes. And on that point, I do want to pretext to a degree what we're going to be showing here. And I know, Margaret, Lesz a you have videóban. prepared a video to kind of give players some insight Yeah. to... Can we answer one quick question, Yeah, which sure, is, sure. will Yeah, buy yeah. orders include processed or final goods, or is it A only megrendelésekben just the raw kérdés még előtte. materials? A megrendelésekben It will include raw materials and feldolgozott processed goods, but cuccok, vagy not totál final, alapanyagok lesznek. crafts. De mindkettő. Cool. Now I can play the video for you, Steven. Na, videó. Okay, so before we play that, let De mielőtt jön a me videó. just preface something. So, Valamit it még has mond. been roughly 2 years Kb. since 2 you év, guys have been inside of a node. mielőtt And mióta always, utoljára as voltunk usual, egy I say nódban, that things are works in progress, art is és így constantly megint moving elmondja, hogy forward, ez things are minden még constantly változik, getting meg better. még working progress, meg And you mit guys tudom én. get to watch that progress És as most ugye part azért lehet majd of látni our nyilván development különbséget journey. mondjuk az And, alfa not 1-es everybody nódok is built között for that, valószínűleg. but you guys are De here, ugye ez you még nem guys a vég. are watching, Ez and még you're nem a giving us vége. your feedback, and it's very important to us. And what És we're várják a going to be visszajelzéseket, showcasing stb. today, we szokásos. can't showcase everything, right? Nem Some fognak things are mindent still in megmutatni, development, some things have yet to be developed. valami még mindig totál And alapban what we are dolgoznak, valami wanting még to nincs is showcase to megcsinálva. you is a village update, where we're Most egy showcasing some of the interactions village we just szintű discussed in this update-et slideshow, fognak such as mutatni. mayoral activities, Jövőre lesz Alpha taxes, 2, de hogy nem, hát az a hír, hogy initiation of jövőre van buy Alpha orders, the 2. completion Idén nem of lesz those Alpha 2, buy ne is orders, számít, ezt mondta neked. the use of inventory systems Ezt már within the mondtam node neked többször. to begin a construction sequence, interacting with the environment, and most importantly is now the visual representation of the node structure at the village Nem. stage. And Felesleges this is reménykedni. something that is Szóval ami representative of the fontos quality that szerinte, we az a, intend to ugye have a with vizuális nodes. megjelenítése a nódoknak.
for launch, and it is for Alpha 2. But what's most important from you guys when you are watching this is to give us, and it's about an hour-long video, so I told you today's gonna be a Úristen, a doozy. videó is egy órás Margaret lesz. told you today's gonna be a doozy. Durva. But it I is think it's like something. 32 minutes, not actually an hour. Oh, I thought it was like 52 minutes. I was watching it Ja last nem, night. 32 perces. Most Did I 32 watch perces the vagy wrong 52 video? perces, I'm nem not- The mindegy. wrong video? I'm Uh-oh. not- I thought it was 52 minutes. Oh no, my phone died. Okay, well, Azt it's hitt, hogy either 52 30 perces. minutes or 52. Egy I'm csak. pretty sure it's 52, but we'll see. Kiderül. And so, my point Hát is 32 that when perces you lesz, guys are vagy watching this, 52 the perces. best point of feedback is obviously going to be along the systems design that we just discussed, but keeping in mind that these systems are created when you're giving that feedback in a very intricate Ha and visszajelzést adunk, interconnected akkor way, and we don't have tartsuk the szem ability to előtt, communicate hogy, all of the intent and purpose and all of the hogy designs that ez are mind associated with kapcsolatban it. áll a So többi when you're rendszerrel giving is, feedback tehát there, try not to think about olyanokkal the is, niche amikről még nem, points that we may have already amiről még addressed, nem but more the tudunk, overarching intent nem of the egykor lesz system and Starfield, how you feel it will interface with you as a és player. And when you're giving commentary on the visuals tehát, and the hogyha valami interactions that nem you're going to see in this video, think about tetszik, ways that akkor you would like to see ugye, things done differently, azt figyelembe kell venni, hogy based nem off of biztos, hogy lehetett a examples módot that you give on változtatni, our mert in your past gaming experiences, and összekötetésben áll what you más rendszerekkel. enjoyed about what's been done visually. And we have an incredible art team here at Intrepid, obviously. Hát ugye Our, mondom, a our vizuális environmentalists are részek is always ugye amazing. fontosak. You're going to be introduced Éjjel to fogod 3 játszani, of de jó, them neked nincs csak szombaton. in this live stream. But before we actually get into the video presentation, I want to remind everyone where nodes have come from. Honnan jöttek a nódok? Richie SH, who is one of our glorious content creators in the community, he made a video doing a walkthrough of the Alpha 1 nodes, Holnap kapod a where the core csomagot, az functionality jó is lesz? present, the expansion, the development, the collection of experience. People saw them Persze, grow persze. there, they saw the construction there, Mindenképpen. and they saw some of the interactions that we've detailed. But just take a look visually at where nodes have come from before you're about to see where nodes are now. Ja, nézzük meg, hogy honnan jöttek a nódok, mielőtt megnézzük, hogy hol, Also, Richie was Got him. on our Q&A that we Hol- did in hol vannak April, most, és so if you tényleg wanna check 52 that out perces. over on our YouTube channel. Steven answered a lot Húha. of great questions over there. And so Megint we leszünk. can play the video and talk over it as Na, we're nézzük. watching it. Yeah, and, Oh and my. as we're It's 4K, uh-oh. so it Hoppá, 4K-ban van a videó, de That nyilván is a Twitch úgyse earlier fogja today, so- 4K-ban nyomni, szóval mindegy. Ja, ez Oh, korai. hello there. Ja, ez a Ricsi csinálta izét. Yeah, so Az just Alpha to give you 1-es, guys context, ez volt az this Alpha was 1-es back in Alpha verzió. 1. Ugye This ezt was a nálam is very megnézhettek a YouTube-on, ha akarjátok. representation of Bejártam az the összeset node, szinte. but had a lot of the core functionality present from the collection of Tehát experience így nézett ki az around Alpha it, 1-ben. The vassalship system and locking out other Egy, nodes egy, from egy átlag progressing, nód. Ez mondjuk szerintem vendor ott volt tables a... that became available, and Talán az new első nodes volt a and, kezdetelőtt new után, ha story jól arcs látom. and, quests that were Vagy pedig a possible as a dzsungeles, mert result, the pálmafákon. purchasing of housing, the storage components, the citizenship and the mayoral election, right? All of this, the core functionality was Ki volt there, írva, but hogy just milyen to give you épület. guys Micsoda, ott insight a to karavánmester. development, Volt, this was ez not a, azt hiszem ez a visually what torony we volt wanted talán to a represent városháza. for the node, but served its purpose at the time. And so Na, ilyen volt az what Alpha we are 1-ben. going to see now És most is milyen? Az nodes majd mindjárt kiderül. for Alpha 2, the village update. And we're going to be showing more Mármint about nodes as we move a forward falu towards Alpha szintű 2. nód. But Ami this is kb. Az, how mint long ez video volt. you're about to watch Hát, that gives talán you az. insight to where we are now. And Jó. with that, enjoy the show. Send nodes. Send Send nodes. We're sending nodes. And welcome everyone to another live stream here in the world of Vera. And boy, do we have an exciting stream. Hát erre kíváncsi leszek. We are back again looking at one of the most defining features of Ashes of Creation, the node system. And I am joined today Mondjuk jelen by pillanatban regular face nem on látok the indikátort arra, hogy itt egy nód lesz, szóval eddig jó. Nehogy elforduljon és ott legyen egy nagy placni, mert az nem lesz jó. Chris. How you doing, Chris?
Oh, I'm doing swell. I don't know if I'd say regular though. Well, I mean, well, you know, there's once before, right? There's one other time. That's regular. Now it's 2 times. That's a regular thing, right? I don't know. I feel like you're a regular on the streams. That's true. All right, I apologize. We are joined once again by one of our glorious designers, Mr. Chris. Ugyanazok lesznek benne ketten szerintem, It's akik great to be here. And for those of you who don't know, voltak Chris az is előbb az a élő resident verzióban. expert when it comes to nodes. He A lives, Bucky meg a eats, Chris. breathes, and any other normal bodily function that's required revolves around the node system. So I'm glad to have you with us because you know what there needs to be known about nodes. Where are we? Oh, sorry, we're lots of things need to be known, but we're Eddig jó. outside of a beautiful node that's around the corner a little bit. Ja, ne várj csak, nem. Okay, and Sarkon túl van a nód, az már akkor már mindegy. Már meg van csinálva. Ja, hogy most ő lett a polgármester, nyilván. Yeah, the citizens aren't super happy that you A lakosok ezt annyira nem, the election process, but ennek annyira nem örülnek, de hát ez van. Wow, it's not an invalidation, it's a reaffirmation. Itt ez a kék ásvány, amit lehetett bányászni a freeholdoknak. So tell me what we're doing out here today. What are we going to be showcasing here? It's been a long time since we've actually taken a look at nodes, as many of you know. Ugye elég régen volt, amikor utoljára láttunk nódokat, az ugye az alapegyben volt, mint ahogy az előbb is látottatok a Ricsis kivágásban. Ugye az ilyen korai működő fázisuk volt. Hát lehetett építeni épületeket, meg minden. Be lehetett lépni lakosként. They were a very early representation of it, and definitely not visually or aesthetically what we wanted to present. Meg ugye látványterén sem voltak olyanok, mint ami úgy lesz, tehát semmi köze nem volt hozzá, de tényleg most már tényleg kíváncsi vagyok, hogy néz ki. Wind speed. Today we're gonna walk through kind of the general process of what it takes to build a building. You know, we're gonna get some materials, we're gonna get the nodes some materials, we're gonna get the nodes some money. And we're gonna build ourselves a little service building. Építenek majd épületet is. Generally around the loops that players can expect, and obviously nodes are a huge system. They are, as I said, one of the. Senki elmondja, hogy ez egy nagyon nagy rendszer, összetett, meg bonyolult, sok minden összekötetésben, meg sok mindenre hat. And players have governance over these nodes, both from a mayoral perspective. De ugye a játékosok irányítják a nódokat, mint a polgármester terén, mint pedig ugye a lakosok terén azok játékosok. Most beszélnek megint a megrendelésekről. Yeah, so you probably should do that. There is a lovely menu you can open with the node button. Van rá külön menü. Okay, all right. Mutatja is. Itt látni, bien pici betűk vannak. Van egy ilyen kincstár. És ezek vannak a nódnak a raktárában mondjuk. És itt mondjuk úgy látod, hogy kell neked még fa, akkor kiadsz egy ilyen megrendelést, hogy tegyetek fát, és akkor sok szednek fát. Érted? Háborús alapanyagok. Luxus cuccok. De jó. Ipari cuccok. These goods, because these goods are not things that exist within player inventories, but rather they are generated by players interfacing with the environment in some way, shape, or form, and then bringing those materials to the node to get transitioned into these node inventory items. Exactly. So we're going to do what's called a buy order. So if you look in the bottom left of your treasury screen, you're going to see a little plus button. You can click that, és akkor itt ki tudja választani, hogy milyen megrendelést akar leadni. Akkor miket lehet. Ruha. Ja, itt is szét van bontva izékre, milyen típusokra. And just always, as usual, guys, everything that you see is a work in progress. Csak itt elmondja, hogy minden fejlesztés alatt van, nem a végleges verzió, blablabla. És sokszor elmondja szegényem. Egy streamben kb. 100-szor. De hát muszáj. Same is true for everything you see in the environments in the world. So what should I be selecting? Na, mit válaszolom ki a megrendeléshez? What are we trying to build?
you're gonna need some bins of stone. Azt We're mondja, gonna kell build a kő forge majd, mert today, egy, or a smithy. We renamed it. It's not a forge anymore. hogy hívják ott, egy Cool. kovácsműhelyt fognak és hát ilyen And olvasztó you're gonna need bins of stones for it. All right, so I see bins of stone in Izét the fognak industrial építeni. goods section. And Yep. over on the right-hand side, I see that I have the ability as the mayor to Ja, át is customize írhatja, hogy mi a neve. the buy order. And what elements of this would I want to customize and why? Yeah, so the first thing Hogy you see at mennyi the top is kell, the mennyi ideig recipe, tart. right? The recipe is going to change the mins and maxes of the parameters you see below, how much you can pay players for these items, how long Hát ki you lehet can keep választani, them hogy mennyit active, fizet, tehát azt and, határozzák, hogy mennyit fizet a the játékosoknak érte, hogyha ingredients are segítenek, options you have vagy mennyi ideig tart, for ugye, amit előbb mondtam, the vagy hogy recipe mennyit that kell you picked, összeszedni. right, for different materials. So obviously, not all materials are going to be local to all Csak ott van alul, locations. hogy So mekkora, kind of picking the itt van right alul, hogy mennyibe things kerül összesen, tehát to 23 goldba fog kerülni, hogyha ezt incentivize elindítja. players from a long distance to bring things to you, or picking things local because you need them now and you need them fast and you need them for a low amount of Right. investment. Okay, so the first thing I'm looking at is this purchase price. And is this what I'm paying players essentially from the node treasury? A purchase price az meg az, hogy mennyit fizetsz a játékosoknak azért, hogy hoznak neked cuccokat. So players deliver them as a package. Egy csomagért, mert csomagokban szállítod le a játékoshoz. But that is not in gold, it's in node currency, which is the primary way that nodes Ja, és ugye ez nem arany, hanem a node-ban használt fizetőeszköz. And so when I'm purchasing that package, is it that I'm buying one basalt and one halcyon-ite and that is a package, or am I buying 50 basalt and 50 halcyon-ite and that is a package? That's going to depend on the recipe, but A receptől függ, hogy mi tartozik egy csomagba. Always going to be the same amount of each. Nem mindig ugyanaz. And the amounts it's per package will vary based on the amount of investment the node has to put into the buy order. Okay, cool. All right, so I'm going to set this, because I am a benevolent mayor, and De mivel I nagylelkű believe that polgármester people should vagyok, be rewarded for their hard work and effort in helping to beállítja négyre. establish what the node that we are collectively a part of needs. Nem I'm going háromra, to set that to 2, kettőre. right? Just above the Mégse olyan minimum. nagylelkű. Just And I will barely say, above it. the more you pay, the more it will cost the node's treasury. Ugye Okay, minél maybe I'll többet set this fizet, back annál up. többe kerül a No, I'm just kidding. kincstárnak, akkor vegyük le egyre. Nem, kettő Now anya. you see why the citizens are mad. Wait a minute, they're not mad, they're perfectly Ja, happy. azt mondja, hogy We most just lehet had a, látni, hogy miért election mérgesek a last week. lakosok. There's a 99% Ja. approval rating for me. So, and that 1% they Szóval mysteriously kettőt left fog the node. fizetni I egy don't know where they csomagért, went. They were in a kettő plane. ilyen node No, pénzt. nothing. Okay, so, all right, duration wide. Azt hiszem 3 nap a Duration max. wise, let's see, 3 days. Now, is this Ja, the nem, amount az of a time that players legkevesebb. have 4 the nap, 5 opportunity to nap, kind of turn these 6 things nap. in? Exactly. So the last slider that you have there is quantity, and basically when you initiate a buy order, the node is paying for it, right? So Ha minél regardless of többet whether akarsz szedni, players annál többe finish kerül a it, létrehozásra. you've paid for it. So the longer it's up, the more likely you are to get A paid kiadása a out. megrendelésnek. But the shorter windows allow people to kind of capitalize on it. Sure. The early bird gets the worm. And just to be clear, I know Viszont, hogyha rövidebb, exactly akkor what meg egy many ilyen kis of the people in the versenyhelyzetet audience are teremt, hogy aki thinking. gyorsan megcsinálja, az kap jutalmat, I a was the mayor, többi már nem, and mert I kész knew lesz what types of gyorsan. buy orders I was intending to launch at some date. Na, mesélj! I could inform, via some type of insider trading, what that is going to be, so that people had time potentially to bring those resources to the node in advance Mi tetszik és mi nem tetszik? purchase out all the buy orders. Yeah, that is definitely true. The mayor does have some power to give people warning, but they also Ne, have hát the power mond, to pull the rug nehogy out nem. from under those people too, right? Annyiból más ez, mint a New World-ben, hogy sokkal összetettebb. Tehát ott ki volt írva, hogy kell X-fa, és akkor hoztál X-fát, akkor megkaptad a jutalmat. Nem volt semmilyen, tehát ott nem is voltak polgármesterek nyilván, tehát itt a rendszer hozta létre, hogy mi kell, vagy éppen így randomizált, nem tudom. De itt meg mindent be lehet állítani, szóval ez így sokkal összetettebb alapvetően, mint ott volt. Meg hát ugye itt nyilván egy játékos hozza létre, tehát a polgármester az egy játékos nyilván. Szóval. Nem pedig ilyen automatizált rendszer. 116 different packages, which means I'll get 116 basalt and 116 halcyon-ite, and that Tehát will most help us 116 to csomagra van beállítva, finish this project, yeah?
Ami azt jelenti, hogy Correct. kell All egy right, so I'm gonna go csomagban... ahead and schedule this order. Ja, és indítja. Order details. 25 okay, 25 yes, let's aranyba see. kerül neki, hogy Oh, okay, elindítsa. so this package has it's not a one-to-one per se. This is 117 packages, which will constitute total of 696 basalt and 232 116 csomagban lesz calcinite. összesen Total 606 reserve cost is talán, 25. I'm bazalt, gonna meg confirm 232 this. az az ásvány. Okay, there we go. Jó, és Alright, akkor 4 napig off. tart. 4 napig lehet Alright, rajta so I assume dolgozni. you've brought me out here, and I don't Egyszerűen magam jó normally bufa, csak összességben nem érzem, hogy ez így... participate in direct Hát ez, menial figyelj, itt labor minden as the azon mayor of múlik, this node, hogy a but for játékosok miben demonstration vesznek részt. purposes, I will Ha help you, játékosok nem csinálnak semmit, akkor meghal a collect szerver. some of these resources. Vagy kihal a nód, vagy meghal a nód. Tehát ez így fog működni. Az a szerver, meg az a nód, ahol a lakosok vagy a játékosok nem vesznek részt az ilyen dolgokban, az nem sokáig fog élni. Mert hát, mint a mellékelt ábra mutatja, mindenhol játékosi részvétel szükséges. Ez ilyen lesz minden téren, mindenben ez lesz. Megtámadják a nódodat, és nem véded, akkor le fogják rombolni a nódodat, tehát ez is rajtad múlik. Mármint nem rajtad, hanem az összes játékoson, aki ott van. Hát figyelj, itt biztos lesz olyan, hogy tönkre megy a szerver, idézőjelben, tehát nem vesznek részt dolgokban annyira a játékosok, mint amennyire kell, de hát erről szól a játék, igazából. Már nekiálltok bányászni. 17 gránit. De mindig nem látok a nódot, várja. Hát igen. Az elején biztos minden tök gyorsan meg lesz csinálva, aztán, ahogy mondjuk eloszlik a nép, meg stb. Úgy biztos lelassul. Aztán, hogy be fog állni valahogyan, de biztos, hogy lesznek olyan szerverek, ahol akadozik minden. Hát persze. Lesznek ilyenek? Szerintem ezt nem is lehet megcsinálni, hogy ne legyen. Yeah, they will be able to. Cool. Very cool. So those of you who are traders and are interested in kind of, I'm going to start moving down this road now. Those of you who are traders and are interested in actually capitalizing on the supply and demand of nodes and their competing interests and what they're trying to accomplish will have an opportunity to move those goods around the world, take that risk potentially, but receive a high reward as a result. Exactly. Ooh, I see we have someone up ahead here. Who is Te ott ki vagy. Looks like a lovely guard. Nem, ez teljesen jogos felvetés, csak ugye a játéknak gyakorlatilag az összes rendszere azzal működik, hogy a játékosok részt vesznek benne, és hogyha nem, akkor nem működik. Akkor meghal a nód, meghal a szerver előbb-utóbb. Ez egy őr, aki a... Mit csinál? Igen, nyújtózkodik. De jó. Akkor már ez egy elég nagy nód lesz, mert van ilyen járőröző őr. Mondjuk ez még földút, szóval akkor mégis annyira nagy. Ugye az utak is... reklámon, bocsánat, akinek feljön. Az utak is az alapján fejlődnek, hogy milyen szintű a nód. Winstead, ó! Winsteadben nagyon sokat voltunk az avagyban, ugyebár? Mondjuk ez totál máshogy néz ki. Teljesen organikusan beleépül a környezetébe, ez teljesen jó. Sokkal jobb, mint volt. Nem egy ilyen platón van, ami kiemelkedik, érted? Azt a... De szerintem embernód, mármint Kélár, szerintem. Talán. Vagy nem biztos, de a házak alapján az. And I believe that we have arrived at Winstead. Wow. And we are joined by some additional Mit szól glorious members szóló? of the Szerintem development sokkal team. I jobban see illeszkedik two a of them környezetében, here. mint az avagyben volt. Mr. Tristan, our lead environment artist. Másik Tristan, how you doing, buddy? másik fejlesztők is jöttek. I'm doing very well. How are you?
I'm doing Tisztán. very good. We just went for a little stroll, got some resources, and now we're showing up. Ugye? back to Jobban, you. jobban néz ki You got sokkal. everything we need? I do. I think I have everything we need. All right, good. We also have with us, I see, Adam. How you doing, buddy? I am good, thank you. Another one of our glorious environment artists. Yes. Ezek ők grafikusok, And there's one more missing. He's környezetet around here somewhere. csinálják. What? Where is he? Sokkal kidolgozottabb egyrészt, igen, meg sokkal jobban beleépül a környezetébe. Tehát mondom, az tökről helyes volt, hogy ki volt emelkedve egy ilyen plató, ilyen magasabb, mint a karaktered szinten, és ott volt a node a tetején, tehát ez így totál röhelyesen nézett ki. Ez meg így beleépül a And puff. this is where players will have an opportunity to reserve certain caravan stalls. They'll be able to kit out, and we'll be showcasing this in a future live Beleépül a stream, probably a környezetébe, couple tök jó. months away or so, where you can kit out your caravan with different components. You can upgrade these, and that is a default building, correct? The nodes don't select and create those by agency, but they come by default. Yeah, that is a building that comes igen, with the node, az though it esélyes, is igen. upgradable by the node. I see. Now, where is our third? Where is James? Hello. Valaki még hiányzik. Oh, we have Ott found kiugrott him. a dom mögül. Welcome, James. Ó, egy ranger, Just, wow. doing some stuff at my house. Végre, I'm a régen new láttuk Ranger-t. citizen. I was able to get some real estate. Very nice. Okay, look at that. egy Beautiful freehold house lesz, you have ja. there. It's quaint. Ja, a rangernek a háza. That's the appropriate term, right? Quaint. Are you Well, paying your you know, taxes Vagy on that? freeholdja, bocsánat. You don't really pay us enough, so. Ez itt érdemes lenne látni. Unbelievable. Hát, It is most not the valószínűleg nem mayor's fogjuk job látni, úgy érzem. to assign these Ez már salaries. eléggé készen, majd be van húzva. Capitalist society. Ennyire. Those are that you need to speak to your Esetleg ha corporate átmennek egy head. másikhoz, akkor talán, de... I didn't vote. Winstead közelében azért volt még node, szerintem nem volt tőle olyan messze a következő. We'll Hey be guys, I gotta hit talking with after some- this stream. I gotta hit Hát, with some bad news. nem tudom, James is remélem nincs. invisible. Oh, James, Jó where lenne, ha are nem lenne. you? I drank a potion of invisibility. Oh, Jó lenne, very ha nem nice. I lenne. can see you, James. I think you look very nice for me. That's because you're the mayor. Yes, that is correct. I see all. I'm the mayor of Sauron. No, I'm just kidding. Well, let's head into the node and take a look here. This Körbenézünk. is, I mean, truly a sight to see. I love the layout. I love the aesthetic. You guys did a phenomenal job with actually representing, I think, what we want Ott egy out malac. of the node. I mean, Ott egy visually, malac az it's út just- közepén. it looks great. Oh, look at a little piglet. Yeah, you might find a few little small farm animals to hang out with around the town. but- Those guys are great. A little piglet. Talk to me a little bit about what it took to bring this Isten node a online kémény. and to the A szélmom is tök jól néz ki. visual fidelity that Windmill we boss. wanted to. Aha. A lot. Said him. Tehát látod, nem egy síkban van a izé, mint ahogy volt azon a platón az Alfényon, vannak dombok, fel lehet menni az utcák, hogy követik a dombot. Vannak sík részek, tök jó. The amount of assets we have to create, so it's more of a. It's not just an artistic problem; it's a logistic problem, right? So we have so much. Ugye ez egy village szint, mint talán a kettes, talán? Ha jól emlékszem. The world in terms of the biomes and making. this all work. Nem volt katasztrófa, csak ilyen egy síkban volt, meg olyan mesterségesnek tűnt az elrendezése. Jó, mondjuk az nem izé volt, nem kél, szerintem ez Kélánód, And that, of az course, nem makes Kélán it volt, hanem valószínűleg entirely Empyrean. complex. Valószínűleg, ha jól emlékszem. 100%. Like, Yep. Hát az elfes we had node to volt, develop new elvileg, systems az for how épületek we alapján develop legalábbis. the art, how Ez we meg nem develop az. the art, how design can Ja, use az the is art, sokat just számít, so de that, you know, it can be dynamic. ez így valahogy olyan It can be different races. organikusabbnak tűnik Right. egyelőre, They can show mint, up in different biomes. mint az volt. So, Yeah, not to mention we had to build up a new aesthetic. to, Isten a you know, kémény. really sell and Ashes of Creation. Igen, ennek meg nincsenek. Steven, before sokat you go any számít. further, can I show you something real quick? Yes, absolutely. Right back over here. Amit meg Just akar come back mutatni. here. I am on my Where's he way. leading us? Menjünk a sikátorba, Where? Oh, this is cool. So there's like these little back alley areas where. you know, Tristan, why don't you go with him? No, Yeah. no. Yeah, no, it's okay. Ez mi? We Oh. posted something up here. Oh, Valaki- what is this? Have you, Yeah, who's that little fella? have you seen Who me? is Tristan? Valaki hiányzik. Have you seen me? Who's that? Ha, de jó. I don't Who see is it. that guy? Is that Tristan?
Yeah. That's true. Is that Lord Oh, Slot my himself? goodness. Oh wow! I am currently on the missing board. You're on the missing board. Yeah. It's alright. At least people care about me. Hey. Eltűnt személyek listáján szerepel a I'm range. sad that I'm missing. Yes. No, you have a bounty on your head. Yeah, the reward Oh. reward is 10 cents. So Well, I'll take it. At least somebody's paying attention to me and where I am and where my whereabouts are. That is hilarious. Yeah. So, talk to me a little bit about, we're going to get back to the systems real quick in a second, guys. But I want to just kind of go over what are some of the unique hurdles that we are accomplishing through the development of these nodes, especially Hopp, egy kicsi, considering that they have to azért go through van multiple rubber different banding. stages of development, from crossroads to encampment to village to town to city to eventually these large metropolises, and how that makes this a very complicated process for you guys. Yeah, I mean, essentially we have to plan for the buildings being able to expand, to get taller, to get bigger. Ugye meg kell and that tervezni, has hogy to hogyan lehet happen majd növelni az day one, épületeket, right? tehát Like we need to talk to ugye nyilván contracts, azoknak is kell figure out hely, how meg we get minden. from, Ez mi ez, egy like you said, kocsma akar camp lenni? to Metropolis, and then kind of work within those bounds. And there's been a lot of discoveries and Meg több az NPC is, nem? Mármint úgy értem, hogy több ilyen városlakó látszik, ahogy így teszi a dolgát, meg stb. Mintha nem lett volna ennyi. Vagy nem is, de voltak azért, de nem ennyi, az biztos. But I think we have a good start here, and we'll be able to really kind of push forward and show progress. Yeah, in the future. Beautiful. Absolutely, it is. It is a beautiful view. Sokkal több az NPC, area. ugye? Szerintem is. And I know that there's been some changes kind of in how we anticipated node expansion working, and utilizing a more district-oriented approach, where expansions kind of are previewed or at least telegraphed to the node as development continues, as expansion grows. Players start to see construction taking place within the node to represent those. Ugye, ahogy expanding fejlődik areas. vagy fejlődnek a területek, As the mayor and the citizens start, bringing more online with their node, you'll start to see szinte alatt a NPC-k voltak, igen. És mindig csinál valamit. Cipelték a dobozt, meg kovácsolt, vagy mit csinált az előbbi. Nek meg itt fújja a szél a haját. Ez meg beragadt a helyére. Kis hódókat cipelnek. Ez itt fönn micsoda, valami fogadó? Vagy mi ez? De jó. Yeah, absolutely. Ez baromi jól néz ki And it's not szerintem. just, obviously, for those of you who might be a little bit newer to the audience and the project, Ez a városház, ez a nagy épület. systems that are in place to accompany this node progression, these city progressions across the world, Ugye are fújja a really port az intended utcán a szél. to be Tuti defined azért húzta by fel, hogy player legyenek ilyenek. activity, player action, player choices. Oops, we have a little bit of a weird Csíkék, mesh ugye, over there, but that's okay. volt malac az úton. Ez inkább egy falu. Really Ja. meant to reflect the player Biztos, choices, az right? előbb ugatott And valami that kutya, csak nem includes láttam a kutyát building magát, csak construction. And az as ugatását we were hallottam. talking about earlier, these buy orders Szerintem valahol are the biztos van. primary method by which Kutya nodes is, meg macska can is valószínűleg, meg procure csirke. the resources necessary. One of the other methods by which nodes can help kind of utilize that expansion is through treasury acquisition, with taxation, with trade agreements and other nodes. Ja, és a pénzt, amiből ugye fejlesztik az épületeket, azokat egyrészt ugye az adókból szedi be a nód, másrészt pedig mondjuk például a külön más nódokkal való kereskedelemből. Elmennek most a raktárhoz. Átváltottak a izének a karakterére. Ugye itt tartják a különböző alapanyagokat. I think he's called the requisition agent these days. Cool. So if we're going to want to talk to this lovely fellow over here. Aha. This guy here? Ez a Yep. raktáros. See here. Okay, here we go. Na, és akkor itt vannak. Ugye ezek nyilván mind polgármesteri lehetőségek, tehát hogyha te beszélsz, akkor neked nem az fog feljönni, mint mezei játékosnak. Ja, és akkor ott látszik a megrendelés, amit leadott az előbb.
Really, the disrespect. Okay. I'm Ennél sem ismeri fel, hogy ő a... which the hogy node ő a uses to polgármester. construct and maintain its varied services. Would you like to see our current requisitions? I És úgy lehet would látni, indeed. akkor ez most olyan, amit a játékosok látnak. Exchange rate. Itt vannak Okay. a megrendelések, és akkor Alright. itt az is meg, hogy And mennyit so kapsz now érte, mennyi kell, anybody who is participating mennyi van as megcsinálva. a citizen or as just a player in the game Hát, can ki go tudja, to lehet, these hogy az is- locations and they can fulfill these Sár az orders. volt, az So biztos. right now I'm seeing that I can adjust the quantity of goods that I'm going to be offering to the node. And we might have a little bit of a problem here. Á, because it's saying és that hogyha neked total value nálad of goods vannak I want ilyen to alapanyagok, contribute amit itt are kellene, akkor be tudod azt 232 állítani, currency worth, a gold hogy worth, ezekből to mennyit the- ajánlasz to the fel a, node. a Well, you're nódnak. exchanging two for every. You're getting two for every package you're fulfilling, and you can fulfill all of them. It looks like. És ugye nála van annyi, hogy az egészet, I egészet mean, leadja Do you want to share the love? egymaga, tehát annyit összeszedett, hogy, vagy annyi volt nála, So exchange. hogy az összes Confirm, let's see. megrendelt Total dolgot leszállítja, és akkor az Processes összes order jutalmat ő 232. söpri I will be. confirm that. Ehe. Boom. És akkor nincs is Done. So több now- aktív so now megrendelés, mert I ugye have kész van. acquired node currency És in most kapott exchange érte for ilyen nódos this, pénzt, amit nem tudom, hogy hol for látni, these látni, de materials. kapott. Correct. Also, you Méghozzá did egy all csomag of egy it. kettőt. You didn't share anything. Uh-oh. What does that mean? Well, the currency is bound, so you can't trade it with anyone. So you Oh. fulfilled the whole buy order, and you took all the reward. Elvitte az összes jutalmat. I thought you meant share as in like I would take that and then later I would use what I received and give those to other people in other means, like through, servitude as a servant-oriented type leader. You know what I mean? Like I didn't know you meant actually not fulfill the order. Listen, I need some node currency. Oh. I'm sorry, I didn't know that's what you meant. I thought you meant share as in like me give more resources. I didn't. Okay. Will that be a problem or are we good? No, we're good. We're good. Oh, okay, You okay, just- okay, cool, I'm just cool, a little hurt. Oh, I'm sorry, I didn't know that. Well, I can speak with a guy. I know some people here at this node. Okay, for sure. Hook me up. All right, so we fulfilled this buy order. What is next in this loop? So now we are going to talk about taxes. You just Okay. spent as a node 25 Adók. gold to Most 25 initiate that aranyat buy order, elköltött ugye arra, hogy Yes. elindítsa Eventually ezt we're a gonna Treasury says I have megrendelést. 75 remaining. Yeah, and that should be persze, enough to deal persze, with the igen. problem, but you probably want to Mindenképpen az start árnyékok is replenishing sokkal now, jobbak. right? Yes. So you're going to open up your node panel again Megint ki kell Okay. nyitni a and take yourself to the node treasury panelt, és page. akkor ott lesz Done. az adó rész. And you're going to look, there's a taxes area. Taxes area. 50% az This is alapadó. tax Hát rates. ez elég sok. Oh, I see that. Okay. Tax And rates. you're going to be able to adjust those as the mayor. Go Be into tudja the állítani. advanced details. Yep. Okay. Oh, I see. Okay, perfect. And so this is, I see that there are a number of different potential modifiers. These probably are going to be offered out as either the node levels up or as upgrades. How does that work? Talk to me Ott a van little ilyen bit about these. Yes. tulajdonadó, So at a high ugye, level, ipari adó, in early node kereskedelmi adó, development, you're not going to get többféle access adó to a van. lot of these, right? This is probably Pénz, pretty pénz. close to what a node level 3 is going to end up getting. Okay. And we've broken the things that cost money in the node into different categories, right? As the node levels up, you're going to get access to kind of deeper controls on the taxes so that you as a mayor can kind of incentivize players to come to your node to do certain things, right? Ugye If you're a node az that adókkal lehet loves, smithing, befolyásolni you're a probably gonna játékosokat, wanna hogy lower your taxes on artisanship to incentivize players to jöjjenek oda a be nódótoba. here. Például, hogyha neked But mondjuk then you might kovácsok wanna kellnek, drive up akkor mondjuk az taxes in ipari other adót avenues lehúzod that alacsonyra players például. aren't necessarily coming to your node for, but are using Hasonló. out of convenience, right? Okay, cool. So we need to generate some more income. Yep. So I would recommend cranking those taxes. Oh my god. Ha több bevétel kell a nódnak, mondja, és akkor hát azt fel kell húznia. 70% adó, úristen, mindenki el fog innen menni. Literally. Right, that's what we're doing. Olyan most tudok nyitás előtt a takes kirakatban, from csak the- It takes igen. from the villager. No, just- And it goes to the roads, right? Yes, it goes to the De hát potholes in the valószínűleg roads. ezt a rendszert, seems ezt, to be mármint quite ezt a a lot of them here. polgármesteri képernyőt, I've ezt egyikünk adjusted sem the fogja tax látni a rate to játékban soha, szóval 75%. All right, now if we go over here to this guy, 75%-os adót állított be, you can go úristen. ahead and buy some stuff, and 75% of the base cost of these items is going to go to the
Most elmegy a is gonna go to vendorhoz, the vedd treasury. valamit. Ha veszel valamit, akkor most az adóbeállítás alapján az árának a 75%-a az megy a kincstárba. This is a bit grayed out for me. Maybe I don't. Guys, again, you're going to see some placeholder stuff. It looks like I don't have room for some stuff, so I'm just going to be killing some things. Nobody pay any attention to the. Ne figyeljünk erre, csak takarítja az inventoriát, hogy tudja vásárolni. Yeah, some of that art is still pending. Privát hát, én nem vagyok róla meggyőződve, hogy ebből lesz privát szám. Kis polgi leszel? Hát, drukkolok. you have any money? Minden szürke. Ja, nincs pénze, lehet. Nincs It pénze. looks like you probably only have node currency. Ja, csak node pénze van. Az meg nem jó, ide arany kell. Akkor most egy kis kis csalás. Ki is van izére, ki is van szürkítve. We'll just pixelate it. Add magának egy kis pénzt. Hát így nem tud vásárolni, nincs pénze. You did need that node currency more than I did. Yeah. So what do I do? Character gold. Let me get some gold. Hogy kit akarták Gold, tök you jó. know, I'm gonna give myself 1000. Adnak 1000 aranyat, hát ez biztos And I elég will now lesz. speak with this individual again who was so rude and curt with me when Na I most már tried tud to buy stuff vásárolni. from him. Didn't know who I was. És ja, mert hogy milyen Okay, cool. udvariatlan So, we wanna kereskedő, hogy nem generate tudta, hogy ő a some cards for the node. We're just polgármester. gonna demonstrate here, making some purchases. Oké, vesz, tök mindegy, hogy micsodát igazából. need to- Na ennek az árnak a 75%-a az megy a kincstárba. I'm Jó going drága to egyébként, hát select 75%-os adóval mondjuk nem is tudom. some of these different items. How do I make that purchase? Épp volt X-Mix. So I'm just selecting these items. Yep, you should just be able to right click them. Right click. Oh, there we go. Yeah. My bad. Okay, how much gold do we need for the node right now? This is more not for you to just make a bunch of gold right away, but just to make sure we're getting more gold over time. We have enough to make the building. Okay, let me check the node treasury. The node treasury now has 112. That should be plenty. So now, you want to build a building, Steven? I want to build a building. Szóval 112 Alright, aranya a well, nódnak. Let's go Ez have ugye a nice little waltz. Well, actually, belement az adó open ebből your a mail panel here vásárlásból. for us. Okay. Vagy mail ebből panel sok is vásárlásból. Ja, hát You're nem gonna lesz hit ilyen, N igen, and go valószínűleg nem to lesz. the Buildings tab. done. Túl bonyolult lesz ez a játék. Now, here you're going to see a list of all the buildings we currently have constructed. Ezek az épületek Since vannak this meg is a pretty már a new nódban. node, all the buildings in this list Tehát are ezek ilyen alapépületek. what we call default Elvileg- buildings. igen, which ezek az means they alapok. come, Tehát pre-constructed ezek with the node. már alapból But if you megvannak a scroll all the way nódban. down to the bottom, you're going to see Ha leteker az aljára, akkor ott empty lesznek plots. az üres helyek. Okay, very cool. Igen, And van, just to be van 4 clear, üres the hely. default buildings are offering default services, as you were saying, Ugye az alapépületek apartments, alapszolgáltatásokat warehouse nyújtanak. for storage, or the Raktár, caravansery for karaván, the caravans and reception of those caravans. meg Like hasonlók. all Barakkok, nodes will have kocsma. a base default list of services that are offered regardless of type. And then what we're doing now is we're specializing the node. És to most cater specific specializálják a services in order nódot to arra, draw hogy traveler players to us. azért, hogy oda vonzzák a all the játékosokat. services that come default with the node, we've kind of, as a design team, deemed essential, right? We want caravans to move around the world, so everyone should have a Szeretnék, hogy caravan. például we sok want players to karaván have mászkáljon storage, so everyone should have a mindenfelé. warehouse, right? But that doesn't mean those default buildings can't be upgraded and specialized themselves. De right? egyébként az alapépületeket is lehet fejleszteni, meg But minden. the empty plots Na, are és where akkor itt you vannak az really get to üres start helyek, és ott specializing your node. mindenféle dolgot lehet építeni. Labort, All right. workshopot, And I see a kőműves, smithy under akármit. artisanship. Correct. Hogy mondják ezt, Okay, I've selected the building. szövödét, Yep. ilyen bőrfeldolgozót. Oh, we have a little bit of a tree here that talks about its Ah. expansions. Itt meg a Yeah, fejlesztéseket so, lehet látni. Buildings can expand, and Az as I adott kind of izé. alluded És to, akkor the ugye default kovácsműhelyt buildings, they épít specialize elvileg. as they expand, right? So this isn't like a traditional skill tree. It's exclusionary, more like a tech tree, right? Ez inkább olyan, mint egy tech fa, nem pedig egy selecting, skill the fa. next upgrade for it will lock out kivár- the other two Tehát, paths, ha választasz right? egy utat, akkor az kizárja a So as you többit. get better De with csak the egyet building, fejlesztetsz, we'll egy continue utat to fejlesztetsz. narrow.
A which háromból allows adott esetben. lots of nodes to carve out lots Jelenleg. of niches in the world. Very cool. And so, because of this, because it's exclusionary, Tehát így gyakorlatilag el kell dönteni a polgármesternek, hogy milyen kovácsműhely lesz, ez fegyverkovács, vagy mik vannak még, mit tudom én, vagy akármilyen más. Egy páncélkovács, egy ilyen fémfeldolgozó állomás. If you want to be the home to weaponsmithing in your node, you're probably going to have 3 smithies to capitalize on slashing, bludgeoning, and piercing weapons, right? Jó, és különböző állomások And there lesznek a are other különböző things you can fegyverekre, do with the az policy durva. system or with the relic system to kind of amp that up even further. Érdekes. Very cool. Very cool. And so, let's say, and I know we don't have this, or I'm not sure if we have this yet implemented, but let's say, for example, I as the mayor, I'm about to start this build, right? I'm gonna Yep. do Ja, this most build elindítja. right now. Yep. Például, All right. egyetemen benne van. Oh, okay, Csak here we ugye go. ki van Construction írva, hogy mi kell so hozzá. I have the A bits of stone, kő meg a fa. and it looks like we have the cords of wood. A fa az megvan. Citizen contribution. So the citizen contribution, that is in reference to when this construction project begins. Ó, köszönöm Citizens szépen, will Szanta. need to come to the building and contribute resources to aid in its development. Yeah, so unlike buy orders, you're not directly rewarded for this, right? Ugye ezekért as a nem player. kapsz olyan This jutalmat, is, mint kind játékos, of our way mint of mondjuk a ensuring that megrendelésekért. citizens want the thing that the mayor is asking them to do, or is spending resources on, right? So if you're a mayor and you're just like, I'm gonna build a bunch of this building that no one wants, then Tehát, hogyha egy players aren't polgármester gonna olyan contribute to it, and they're not gonna épületeket get akar built. felhúzni, amiket senki nem akar, akkor nem fognak gyűjtögetni a hozzájátékosok, és akkor nem fog megépülni az épület Players will nyilván. have 2 million days to provide the resources for construction. Well, that's good. You know, I want to be a lenient mayor. And as many in the audience know, we expect Ashes to have a very long and fruitful lifespan as a product. And 2 million days is a bit on the, maybe conservative side of what we'll actually see overall. But I think it's a worthwhile time. Are we good with that? What do you think, Chris? Yeah, that sounds great. Okay, 2 million days it is. Ja, hogy azt mondja, hogy mivel hosszú távra tervezik a játékot, beáll 2 millió napot ahhoz, hogy, hogy összegyűjtsék hozzá a szükséges alapanyagokat. Akkor most megnézzük, hogy hol fog épülni ez az épület. Az egyik üres helyen is szól van. People to see. You work at the behest of the mayor. So you notice there's a gentleman here you can talk to. Körbe van kerítve kötelekkel. És ez a építésvezető mondjuk. Elég nagy terület egyébként. Ahogy nézem, a körbe kerített rész. Csak úgy lehet nézni, hogy mennyi van meg a szükséges anyagból. Anyamennyiségből. Well, what is it you say you do here, Mr. Construction Foreman? He hasn't collected yet any resources? Oh, you just initiated it. Do I have to do everything myself? Should I give him a Ja, hogy szedtünk már össze valamit? Hát csak most indítottad. Mindent nekem kell csinálnom. I think that's a fair thing to do. All right. Akkor beadja a fát, ahogy látom. Jó, fa kész. We shall donate to the foreman. És akkor elkezdődik az építkezés. Ez mondjuk tök bírott. Ez már az alapfegyelő is volt részben. Én mindig ott a malac. Construction, animation, and visual effects. As you will see, you're going to see a sped up version of this here, but typically Chris talked to me a little bit about the ez most ugye a felgyorsított verzió. Ugye tök jól néz ki. Az alapfegyben is volt ilyen, csak nem ilyen részletesen, meg nem ilyen. Yeah, so we want this to be an exciting thing. So once materials are kind of contributed to it and it's ready to finish, there's going to be, any kind of variable from like 15 to 20 minutes to even a couple of days for it to finish constructing. Lehet ilyen 20-25 perctől akár néhány napig is eltarthat, amíg teljesen elkészül egy épület. Nyilván attól is függ, hogy mindig nő. Malac. Igen, gondolom. Tök jó. Ott az embereket a tetején.
and Hoppá! Hát ez most itt fel van gyorsítva nagyon, de... master that across the multiple different cultures that we're anticipating to present within these villages. You want Yeah. to take the one, Adam? Yeah, sure. I mean, it's Ez most így it's a gyorsan lot of elkészült, de trial and error, nyilván but, you Beacon know, Harvest az. it took a lot of practice De ez to nem lesz figure ilyen out, gyors. you know, what the correct size of Ugye még nincs the kész, tök buildings, jó, the még a kő plots, hiányzik, most a the farész az walls, the megvan, doors, all those szerintem. things Nagyjából, are, hát mondjuk and kő then is, to dial hát them tudja in franc. so that going Még forward, készül, még any nincs future kész. races, it's all kind of somewhat plug and play, Tök jó. as long as we're making Ezt them már a to those Setesben is specs. szerettem, The amikor big így thing is épültek the az aesthetic épületek. and how that will change between races, which is, you know, still a work in progress, but like Igen, az így for example, fel, mint a this one ilyen is a lot of kihajtogathatós lapok Anglo-Saxon lettek type volna így, architecture puff, és akkor úgy, ja. Yeah, Um, the Kalar absolutely. Jó, hát placeholdernek jó volt. but that's how De ez így how sokkal it jobban works néz for ki, the az most part, biztos. and it's all modular. So we can És make minden these moduláris. buildings in mostly any size we want. Tehát gyakorlatilag akkora lehet az épület, amekkorának akarják. Multiple floors Felfelé if we nyilván. wanted to. Főleg. Not saying we would, but Nyilván és így fejtek a and művényeket, that's the emlékezni. idea. So then this Igen. right here will construct those Csak ez pieces. összetettebb annál. Itt meg lehet minden részét határozni, ott meg automata Very volt. cool. Very cool. Yeah, I love the. You know, we previously Hmm. had a Szép nagy épület different lesz ez. version of this in oh, look, Tűzi there's játék. little fireworks playing above the building. That's awesome. Saját It's felhőkarcoló drawing az. attention kind of to the. Azt to the tudod, milyen construction. magas lesz. We had a version of this obviously in Alpha 1, and you know that was very sped up for what we were trying to accomplish. Szóval ez there. egyáltalán nem lesz This ilyen gyors, ez nagyon technique fel volt is, gyorsítva. you know, meant to more represent that longer period of construction requirement. And a lot of what you see right now, it's technically being generated procedurally by the tech from our tech art team, which is Bruno has been putting together, which is like basically we kind of took an approach similar to other games that you might see in like strategy games and stuff like that. So there's a scaffolding Yes. approach that kind of builds things up and forms around, and you'll see some people kind of working and hammering. It's very rudimentary at this current point in time, but yeah, no, the goal is to have it be as versatile as possible, so that when we És akkor most már tud beszélni a Forge Masterről. 100 of variations. of Somebody, these, valaki we don't segítsen! have Megőrült. animations Hopp, one by őrült one, which we did in the polgármester. past. Which gets very complicated, very expensive, but in this case it's Pont nem more of figyeltem, a mert szóltak procedural, hozzám itt you know, kintről, you plug and play like de this, lehet, hogy azt mondta. But and you just run. I do want to clarify that we're not saying that these nodes are fully procedurally generated. Igen, most azt mondja, hogy The teljesen building aspect az egész is, but nód the nodes themselves procedurálisan will have a generált. handmade aspect to it. Right. De vannak Yeah, ilyen this is kézzel all just for készített contemporary, so részletek. kind of have things done in a way that feels Nyilván. natural, but doesn't really take years and years Tehát így to actually complete. tök jól néz ki, meg minden, csak nem évekbe telik, még létrejön, hogy megcsinálják. Absolutely. Very persze. impressive work. So, Ugye vannak ilyen modulok, Chris, now amiket that we használnak, have és akkor azokból felépíti a constructed this smithy. izéket, nódokat. What are we doing? Na, Do you kész have a, little kész a duckling following you? kovácsműhely. The ducklings are very aggressive right now. I have Ott one egy kacsa. following me right now. Oh my Követi a God. kacsa. That can be Öngyilkos kacsa. Kacsa lesz mindjárt szerintem. No. Do it. Do it. Do Do it. not kill that. Do it now. Do it. Do not kill that duck. Oh my God. Oh God. Ó, szegény kacsa. Doing? aggressive. What are you doing? You Szegény murder that kacsa. duck? You You just monster. murder our tax rate? Just oh my God! You can't kill innocent animals over your disgruntledness tax rates. I would say that's more for food for the Szegény village, kacsa. but Csak I'm, ott fekszik. rebellion. I'm trying to... What have you done? Nem, rádobták You azt can't a... even eat that. Vagy There's rálőtt not egy ilyen valuable jeges meat nyilat on this szerintem. creature yet. Szerintem a malacot békén hagyják. Szegény kacsa csak ott fekszik a földön, legalább lootoljátok ki. Oh, you're no. dead. Hoppá! Well done. no, Ez volt a bosszú. Goddess of creation herself has smote you. Azt mondja az alkotás istennője, lecsapott rá. All right. De teremtés istennője, Chris, bocsánat. what are we gonna do at this smithy? Teremtés istennője bosszút állt a kacsáért, aki még mindig ott fekszik egyébként az We úton. can do some weaponsmithing. I honestly think after that heinous act against that duck, you Hát, really needed some better az weapons eléggé- to defend the Eléggé, hogy is beautiful mondjam, creatures of this node. életű. Agreed. I am so angry. I could just scream. Oh, Nincs.
Most kapott egy izét, Well, over here's the weapons flipping station. kapott egy GM, hát lecsapott rá nem a Banhammer, hanem a legyilkolós. A teremtés istenő lecsapott rá. És meghalt szegény. Oh, do I have materials? Oh, I do have some materials. Hát game parancsra kinyírták a karakterét, az volt. It's like infinite space. Büntetés. That is a GM bag. Okay, so I do have some materials. What do we want to do with this material? Do you want a blood sword or not? Well, I mean, I don't know. Do I want a blood sword? Is a blood sword good? Is it better than what I already have? Where is the blood sword? Crystallized blood sword. Okay, I see. Ja, hogy most ezt le akarja gyártani? Spicy sword. Kristályos vérkard. Jézus Mária. És akkor tudnak, hogy mi kell hozzá? Very cool. Ezüst. Yeah, let's try this. What are we gonna do here? Rontott fa, meg rontott vér. Meg még kell hozzá vas is. Craft one quantity. Hold on, it says I can't craft this. Yeah, so you gotta add your mold to it. Ja, hozzá kell adni a formát. I have selected my iron weapon mold. And I am using that mold and crafting. Az is más mondjuk, mint volt a Alfegyben valamennyire. Most megcsinálta? Megcsinálta. Ja, ott van. Na milyen? Ó, wow. Nem is néz ki rosszul. Elég törékenynek tűnik, vagy nem tudom. Valahogy úgy olyan, de letörne a fele, nem? There are also a number of upgrade paths that players can utilize to specialize the building further. We previewed that in the tech tree for the building. És most, hogy kész az épület, vannak ilyen továbbfejlesztési lehetőségei, amikre specializálódhat. Those continue to give the node a higher specialization, which makes it relevant for player traffic. Right, and the idea with that too is az a lényeg, hogy meg kell keresni azt a verziót, ami a legtöbb játékos bevonza a node-hoz. Hát ez ugye nyilván jó a node-nak. Yeah, absolutely. Absolutely. This is a beautiful, I mean, gosh, this is just... De baromi jól néz ki ez a node. De ez a Winstead sokkal jobb, mint az alfegyes Winstead volt, az biztos. Nagyobb is egyébként, sokkal. Now, this node, Tristan and Adam James, this has a bit more topography than what we were seeing. Ja, most mondja is, hogy a terep is változatosabb, mint ami volt, ugye nem ilyen sík terület. That we are leveraging with the design of these villages and cities. Yeah, so there should be kind of a handful of different types that you'll experience. De több ilyen template-et használnak a nódokhoz. So in this case we kind of have a plateau landscape. És kicsi ez a hegy, vagy domb, vagy akármi. Like you said, the flat landscapes that we've done in the past. We've also got ones that will be like rivers flowing through it. Lehet olyan nód is, ahol amit keresztül szel egy folyó például. Body of water or like a cliff face sort of. Vagy valami szikla szírt van mellette, vagy egy szikla szélén van. Szikla szírtem. Layout styles that we have, but yeah. Yeah. Not only that, the node itself will have its own type that's best suited to, develop into. Hát a különleges, igen. Yeah, this one is academic. Lehet, hogy valami specializáció után jön elő, nem? Vagy nem itt kell csinálni. That's the town hall. Oh, is that the town hall? Az lehet, hogy valami enchantment lesz, nem? Here, és azt meg nem hiszem, hogy a izében rakja rá. Vagy ki tudja. That is a work in progress. So we have that standing in for now. Beautiful. So this is kind of where all the activities take place for, citizenship interactions, the paying of these dues, the opportunity for players to kind of interface with their local government and the custom quest arcs that are available based off of the surrounding POIs. Up here is kind of the city center, so to speak. Itt fent van a városközpont gyakorlatilag. Right, this is where, elections happen, right? Itt van a választás is.
normally. when you don't GM command yourself mayor. Wow, unbelievable. I just sat down. You guys told me to GM myself mayor. There's also a place where, you know, punishments could happen. Where's that? Like Ja, és lesz hely, ahol a büntetéseket végre, vagy az ítéleteket végrehajtja. Is that the type of mayor that I am? Do I just have like public hanging Yeah. or something? I mean, if you're Nyilvános that type of mayor, you just kivégzések hang is. anyone. Yeah, Nem hiszem. Unbelievable. Ja, nem lesz. depends upon who messes with the ducklings. That's all. Yep. Ja, kivéve a There you go. kacsagyilkosoknak. I noticed that we have a bit of homage that we're paying to the excuse me, to the windmill monster. that Windmill many boss, players azaz. experienced in our pre-alpha Yeah, testing. Azaz. Yep. Ugye You az guys az remember that? That alfa was like 2 days nullában straight volt of például a us getting stuck töltőképernyőn in a egy ilyen loading lángoló, screen az egyik back in, emótom like, az 2018, 2017. azonnal jön a lángoló szemű, meg nagy fogú szélmalom. A Windmill boss az volt, mert mindig kidobott minket a játék erre a töltőképernyőre. Meg lefagyott ott, meg minden, és az volt a Windmill boss. És ugye ez arra emlékeztet. Oh, yeah. Ez is. Csak ennek nincsenek fogai meg szeme. It's beautiful. This is absolutely beautiful. So, you know what? I would like ez to nagyon jó. thank each of you for showing our players the De nagyon nagy updates ez a and nód, nodes. sokkal nagyobb, This is mint one of ami the- volt one a of many updates that players will be seeing fejben, szerintem. over the course of the next time till Alpha 2. And as it relates to kind of the systems design of these nodes, showcasing the core loops with the mayors helping to initiate buy orders, as well as commissions in order to generate these node commodities, these node inventory items, by which then the node utilizes to kick off certain either events or service building constructions that that create an additional loop for players to participate in. I think that this is very exciting that the node is Azt mondja, hogy szerintem tök jó lesz, hogy a node maga az rengeteg ilyen részvételi lehetőséget ad majd a játékosoknak, hogy ugye építsenek, meg szedjenek hozzá dolgokat, meg különböző feladatokat végezzenek el. Hát a fák is több tesznek, hogy fújja őket a szél. Jó, hát ez nyilván az engine-ből jön, de This is a jól néz lot of ki. work that the environment team has been doing a phenomenal job, in my opinion, in creating. Tetszik. Még nem is ez You a... guys need to give us Ez csak your egy sima thoughts. Kélár nód. Like what you see here, what can be done better? Ilyen normál And then középkori we are emberi. going to chat a little bit more about some of the Képzeljétek el egy system paránynódot. changes that we have introduced as part of our road to Alpha 2 as it relates to the nodes. So, yes, go ahead. Yeah. Is this nodes part 4 or part 5? This Ez mondja, ez a nód 4, meg nód 5 I don't egyben. know. This is you're gonna kill me. I was doing, I hope you're okay. This is not yet nodes part 4, but this is getting close. Okay. Törpe no, nód, you guys did a mondjuk egy great job. Hawaii Yeah, I'm törpe sure everyone will nód, get that Nikkel nód, reference. az biztos, hogy barom érdekes lesz. But Chris and I fejlett will be joining you guys Nikkel in just a nód. moment to talk a little bit more in detail about these systems. in Dünir just a nód, moment. hát az Thanks, guys, for szerintem joining us. nagyon Appreciate sziklás it. lesz, és nagyon Thank you. szögletes. Thank you. Majd meglátjuk. Bye. Bye. Na, vége a videónak. Vége a videónak. Seems like people enjoyed it. Wow, jó volt, jó volt. I'll be Tök jól playing néz a video ki. in the background whilst we continue to chat. There were some questions in the channel that, or in various channels, all the places we've accumulated them. Our community managers are hot on the trail, and of course social media. The first one here is, can node NPCs be customized? If so, what kinds of customization Lehet-e options are there? And testre can szabni a NPCs be upgraded nódos with NPC-ket? things like crafted gear? És fel lehet Yeah, őket so szerelni there are különböző a group of craftolt NPC cuccokkal. types that can be customized. Vannak Those olyanok, are the amiket mercenaries igen, and például a bards that zsoldosok, defend meg az the őrök, node akik against védik a events and nódot. sieges. Those Ostomok alatt. customization options are conferred through utilizing upgrades within buildings like the barracks. Ugye ez But if we're például talking függ a about barak appearance, can I change their hair or update-től, their facials? That is not something that de is a provided to külséget nem players. lehet, mármint ahogy az arcokat, Can meg we ilyesmit, azt hiszem. cook duck soup? No, I'm just kidding. That's not Sütetünk el, on vagy here. főzhetünk el kacsalev. The chat was just Kacsalev. losing it. And the apples, the guy hammering the apples. Nem. Clearly there are bugs. We're There's not. Applesmith. We There's know. Applesmith. Applesmith? Most mondta, hogy Yes. nem, azt is, akkor is No. mondták, hogy a Can you zsoldosokat kill- azokat fel lehet Oh, szerelni, go meg az őröket. Just hogyha to fel van touch húzva on a what you barak, said, clearly és there van are rá bugs. lehetőség, akkor Absolutely, igen. guys, always remember when somebody
you know, out De there nem who's mindenkit. perhaps, you know, not watching development as closely as our core audience Meg a is, külséget nem lehet expressing to them that this is módosítani. work towards alpha 2. Az Things are alfa-1-ben nem work in lehetett. progress. There's going to be bugs. You're going to see weird things. That's the whole process of development. You know, we're showing you a slice that we bring up to a little bit more level. Ja, meg ugye of, most megint mondja, hogy of csak egy what some szeletét would say mutatják be a polish, dolgoknak right? So így that, jelenleg is. exactly, a higher fidelity, so that we can get a good amount of feedback from the community, and you Hogy guys a are not obstructed visszajelzéseket by things begyűjthessék like, you know, visual a jelenlegi állásról. Yeah, because sometimes we set buildings up in a Most node mondta, and it's hogy all gray lehet boxes, azokat. right? Lehet, hogy Like, we azóta don't show you guys akkor ezek that szerint azóta ez because változott. we're playing around with layouts Én úgy and tudtam, hogy a ideas zsoldosokat and lehet how the flow fejleszteni, feels. felszerelni and a sieges karavánokat, and level karavánoknál design. például. But It's we don't also show a you diff- that Tud őket 'cause fejleszteni. it doesn't. It's a You Nekem úgy difficult rémlett. barrier. Yeah, exactly. The gray boxing and the prototyping. De az jobb, For hogyha those lehet. who are not in a line of development work, Még akkor is, hogyha nem it's a mindenkit. difficult barrier to make it past that visual, that dissonance there. So that's why we bring things when we showcase these systems and whatnot. We bring it up to a digestible level. We try. Yes, 2-hour digestion. You know, it's a process. The next one here is, can you kill guards at a Kicsit node? vált I know we've talked a little bit beszélésem. about this, but they Ja, wanna know, hogy a can sajátod, citizens kill akkor guards ez at their más. own node? How effective Ez are más guards in kérdés. combat in order Gondolom to a sajátodat nem tudod nekik odaadni, de protect, gyárthatsz nekik cuccot. Guards Az are két különböző capable of dolog. being killed. Valószínűleg. However, that is a very tall barrier to surpass, meaning that their skill level is Nem hatom a relatively kérdést most. high. Their damage mitigation, their output and power, you know, those things are very difficult to overcome, but they can be killed. And again, you can upgrade guards. Az őröket, ja, valami olyasmi lehetett, hogy az őröket meg lehet ölni. Nehezen, de meg lehet, de ugye lehet őket fejleszteni. És akkor még nehezebb. All right. And the next one here is, can node to node, well, I guess following up on that, in sieges, will guards be more active, or are they going to play a more passive role? Az ostromoknál aktívak lesznek az őrök, vagy nem? Guards and the merchants and NPCs. No. Non-combat NPCs are despawned during sieges. Mikor ostrom van, akkor a nem harcos NPC-k eltűnnek, tehát ilyen And then kereskedők, meg combat stb. NPCs, which include the És a harcoló garrison, which is a NPC-k, ami military ugye a detachment that katonák, gets spawned based a on the kaszárnya, upgrade meg choices az that the őrség, barracks have been made, and the meg a existing helyőrség, guard populations will be meg az present to őrök, participate in the siege azok részt from an vesznek AI perspective. az ostromban, az AI irányítja őket, és védik a nódot. Can node-to-node trade supply some of the commodities that are not present in the node that starts the buy order? Okay. And Ja, lehet-e olyan megrendelést adni, between amihez nodes? ugye nódok közti Correct. kereskedelemre van mayoral szükség? Lehet. caravans, which I'm not sure we've Ugye ehhez elaborated ilyen too much on. polgármesteri karavánt lehet indítani. Yeah, essentially what happens is mayors who need certain resources that either they don't have enough of, or Tehát, that hogyha olyan they're alapanyagra van szükség a prospectively polgármesternek, investing in, ami, they will initiate ami a nem mayor request. gyűjthető össze mondjuk a And any node that is that környéken sees that például, request akkor on the egy ilyen mayor polgármesteri on the kérvényt adhat ki, mayoral node, ugye a közelben excuse me, lévő mayoral caravan nódok, drop-down menu, will have an opportunity van lehetőségük to arra, attempt hogy to így van, fulfill Gondor the válaszol, így van. trade request. Tehát a In order környező to nódok fulfill a trade polgármesterei request, eldönthetik, a hogy ők node akkor must have teljesítik ezt a a certain kérést, level akkor ugye of indítanak ilyen polgármesteri relationship karavánt. with that requesting node. At a minimum, it has to be a trade És akkor ugye nyilván agreement ehhez relationship. kell And then there's a bizonyos limited kapcsolatnak number of lennie a those két trade nód között, relationships that you can tehát have, például kell and that kereskedelmi scales up to megegyezésnek eventually lennie, an vagy alliance ilyesmi. perspective. And then once the node requesting mayor accepts És a hogyha potential a fill kérő order, polgármester then elfogadja a system spawned caravan is generated, ezt a and felajánlást, the akkor ugye transit is megjelenik completed. a The karaván, és players akkor can elindul. participate in helping to defend És that nyilván or ezt not. meg kell védeni, stb. And we'll stb. have more information about caravans coming up in a future De a live karavánokról stream, meg so később stay lesz tuned bővebb Very info. for soon, that. very soon. Azt mondja, very soon. Then Hoppá, the next hoppá. one is, can we see the Következő nagy empty izé plots lesz so a that we update a can karavánoktól lesz, ez plan nem out lesz the rossz. physical placement of buildings? Can you see the empty plots? Yes, there will be Ja, látszódnak-e az üres a helyek node map előtte? that players will have access to Van egy within the térkép. UI, and on that map you'll be able to Lesz egy see térkép, ahol lehet látni az the üres plot területeket. locations. Yeah, and you can see them in the world too. Like if you Meg walk ahogy around, you mászkálsz, can akkor is tell lehet that látni, a hogy ott space is used üres. for a building, like a governmental Correct. building. Yeah.
And then the next, I think there's a follow-up to this. Can you choose where to place them? So we talked about this earlier Ja, most in azt regards to kérdezték, that, hogy which is there are lehet dönteni, hogy hova designated rakod őket. plots, but you can, Hát but ezt the mayor mondták, can hogy choose a which hely ki plots van to jelölve, place de azon them in. belül And so what eldöntöd, Stephen has hogy milyen stated before épületet is raksz that there's oda. some strategy to this, right? If there's a plot that's close to a gate and there's a plot that's further inland in the middle of your node, maybe you want to be strategic about which buildings you place near the door because those ones might get destroyed faster. And then if a siege happens and you have to, it gets destroyed, now you're having to put more resources into that to fix it, to bring it back up to a non-disarrayed status because you want to be able to use it, right? Yeah, and basically just the quick answer there is, of course, plots exist within the node and all buildings can be placed in any plot. All right. And then is the game time requirement, the 2 million days in game time or real time? Clearly not. Az idő igény, az valódi idő, vagy játékbeli idő? And again, to reiterate, Amint amíg mondjuk lehet csinálni a megrendelést például. What is the version of our functional UI, which is not representative of our artistic UI, which is player facing. It would be cool if the mayor could be like, hey, I want this to be done within this time frame, and they have a window that they can choose between. It would be cool. That is dictated by the type of building that's being constructed. So each building has its own associated construction rate or time. Minden épületnek megvan adva a saját ideje, amit különböző dolgok módosíthatnak, vagy alapelvek So például. those policies could mean that you construct things faster, but the more powerful the building is, expected to probably take more time. A bonyolultabb épületek valószínűleg több időbe kerülnek, meg And I think that's it for the major ones from the chat. I know we're going to have a million. We'll be here all day if we answer all the questions. Oh, yeah. So we do want to let you all go at some point. So we're going to do a quick studio update. Studio update. Yeah. Mind, Steven? Absolutely. Studio update. Things are going very well here at the studio. Minden tök jól megy. To grow with, of Egyre course, többen you vannak. guys' help out in the community, spreading the word for Ashes of Creation, especially our content creators and those of you who are our Hoppá, kicsit megakadt a stream. Na? Az övék akadt, még nem az enyém. facto headhunters that talk about Ashes on social media and whatnot. We have a number of listed positions still available. We még mindig vannak üres álláshelyek. Anybody who is watching this that's a developer that might be interested in potentially applying for the team, you can always visit our company website Most egy kicsit úgy belangolta. and take a look at what roles are available. Our hearts go for the list of careers, yes. Our hearts go out 100% to some of the studios that we've been seeing having layoffs recently. That is always a very sad sight to see. This is a very close-knit and small industry, and many of the people ugye megint voltak ugye elbocsátások például a BioWare-nél, ugye ez mindig szomorú dolog, hogy ebben az iparágban kirúgnak sok fejlesztőt. Their communities happy. And it is just a very sad thing to see sometimes when these studios get closed down, either through mismanagement or, through whatever. And we're trying on our end to have some scalable solutions in place for things like that, because we understand in development, there's times where, hey, you need a lot of QA or a lot of CS or influx of artists for certain times of things, but you don't need them for the longevity of the entire project. And so coming up with solutions that are like contractual or things like that can really aid in that. So it's not like, hey, people are getting left, laid off left and right. I think, again, that's something that we're trying to be conscious of at Intrepid Studios as we grow. Correct. And like Stephen has said a million times, we are trying to grow smartly and only get people in the roles. Meg ugye ők inkább okosan akarnak növekedni, és olyanokat vesznek fel, akikre tényleg szükség van. Yeah. Absolutely. We have over nem az, hogy felvesznek 600 embert, és akkor, mikor nincs rájuk szükség már, amikor még idézőjelben végeztek, akkor kirúgják a 3-4-ét, hanem igen, és utána sem akarják kirúgni a csapat felét például. And of course, we did like a potluck this month. It's been fun. The studio, we were constantly always trying to
celebrate the little things, the little moments that we have internally with our internal milestones too, because that's a good morale boost. And just the teams in general have been kicking butt. So sending love to all of them. If we can get some little hearts in chat for our developers. Hát, One of the things that I always say is like, jó a it's so csapat, hard when you hear players say, keményen oh, the dolgoznak. developers don't care, because deep down, the ones who are working day in and out, we care a lot. And yes, sometimes things don't always go the way that we expect, but we're trying. And at least Intrepid here, we care a lot. Absolutely. And just to give a shout out, guys, I know I was watching chat. You guys, it seemed that the sentiment was resoundingly positive with regards to the visual direction that the nodes are taking. De úgy látszik, hogy chatnek tetszett a Node-nak a vizuális megjelenítése. Tristan, who's their Ja, lead. most megköszöni a grafikusoknak, akik csinálták, akik ugye voltak, az a Tristan, meg a másik, meg a többi. Nem voltak a videóban? Adam, you guys have done a phenomenal job. Brian Egyébként tényleg tök jól nézett ki, szóval szerintem. Just big hearts in chat for them. They slave away at making us the visuals that we all want to see, quality level in the games that we spend a majority of our time in, our free time in. And it is one thing to have an artist working on something. It's another thing to have a passionate individual who wants to play in a world they're creating. And I feel very, very privileged and blessed, and I express the sentiment on behalf of our community. Our team of developers, artists and all, continue to strive and do an amazing job. So very well done. Örül, hogy mindenki this was a great moment for the community to see the direction that nodes take. Munkatársak kiváló munkát végez. This is a fundamental world building aspect that MMOs have meg hogy szeretnének abban a világban játszani, amit létrehoznak. to leverage or utilize to the degree that we are doing so. To a degree, that's the risk that is Ashes of Creation. What will players do with this newfound power? But at the same time, I feel it's the most appealing one. And so, for that, big props to the team and for you guys out in the community, giving us your feedback and joining us on this journey. Speaking of the community, we are going to grab some Q&A, but of course we do have a thread up, and while we do that, I'll play more of the video. But we do have a thread up right now for feedback. Please give us your feedback in regards to nodes, the village node update that we provided with you, and we will have the 4K video up on YouTube as per usual. Shortly after. So stay tuned. Videó is fel lesz Nickában a YouTube-on. So with the questions, the first one here is from Gall about potion chugging. What is the intent? Go ahead. And just real quick, Margaret, I know we have a lot of these questions, but I do have a hard stop at 1:30. I thought we were only going to be 2 hours, so maybe just grab the top 3. Okay, I'll grab the top 3. So the first one is about potion chugging. What is the intent for potion consumption during active combat? Will we Hogyan lehet majd használni a potikat harc közben? Or will there be a moderate cooldown? CD, there will be a cooldown for potion use. It is intended that potions are relevant during combat. There will be a mixture of potion use as well as meals and or drinks. That's something we'll get into a little bit in the future, the differences between those things and what types of benefits they confer, because they are unique to the type. But there will also be tiers of these different types of things, and those tiers will share cooldown. So, és a különböző szintek azok megosztják ezt a CD-t. That they share with their same tier. So the intent is not to spam potions during combat. The intent is to be tactical. Nem az a cél, hogy így spammelve idd a potikat harc közben, hanem hogy stratégiailag használd őket. How will it be lovas evident harc. to players in a PvP scenario what types of abilities they might anticipate from an enemy's mount if its owner has a skin of another breed applied to hogy mi várható az ellenfél mántjától harc közben, hogy esetleg el van húzva egy skin. Ezek olyan információk, amiket így tapasztalás útján szerzel meg. Hát nem fogod tudni elsőre, hogy mi az, de hogyha többször találkozol ugyanazzal, akkor előbb-utóbb megtanulod, hogy mit tud csinálni. Megint sokat beszél. Whether it be through in-game earned or through cosmetic purchase, you will get a learning for what that mount does by observing its use case. Meg kell figyelni. Még az én hangom is elmegy. Szóval meg kell figyelni, hogy mit csinálnak hasonlók, és akkor így kitapasztalod, hogy melyik mit tud. And this comes from Rinadal and Azare on the forums. And
They want to know, can a player be stripped of node citizenship Meg by lehet-e any player fosztani egy agency other than játékost node a destruction, for example, being exiled by some government a process? If so, node-don what belüli happens to their house? No, they polgárjogától cannot be. nem There lehet. is no player agency function A játékosok már, mint más játékos nem that tudja allows megfosztani. for a citizen to be dismissed from a node. Ez egy másik játékos nem And csinálhatja that azt meg neked, hogy is kirúgjanak egy it. node-ból. Oh my Ooh, gosh. we did we're it. Node-polgás Oh my az, nem tudok rá jó. A God. citizenshipre nem tudok jó magyar Hungry, szót but így thank you all hirtelen. Weight is so much. off my shoulders now. I know. I Azt mondja, know. leesett a kő a vállára. Oh, heart palpitations at the beginning. But I always do that before the streams. I get so nervous. Don't forget that Stephen will be joining the discussion round on September 10th. That will be streamed. Most megint említi a 10. interjút, de azt nem fogjuk nézni élőben. Kigyűjtöm az infókat. So make sure you follow us so you don't miss out. There's going to be a lot of answers, I'm sure, about node things and variety of other stuff. We'll see. And, you know, of course, please head on over to our forums to leave us feedback. We're very diligent about making Megint mondja, hogy várják a development visszajelzéseket a fórumon, meg mindenhol. And you can find that at forums.ashesofcreation.com. And of course, we do have the None Forgotten Cosmetics swap over that's happening on September 13th Azt kinek, at ugye 11 a.m. where our 13-án last cosmetics fognak set will váltani, be azt swapped over. azt So mondtuk that will be többször our szintén. September set. And there will be an FAQ with that set giving you És a szeptemberi lesz az utolsó csomag. Szóval akinek még nincs alfa 2-je, és mégis akarna, vagy szeretne, akkor we do have an FAQ in the August one, so check ez a that lehetőség. first to make sure the questions are not already answered. And of course, we would like to thank you all for joining us. We hope that you enjoyed this. Köszönjük stuck a around with it, részvételt! that you were hydrated and walked a little bit during it. But we also want to thank Bucky, Chris, Ott egy James, kettővel a Kristen, hátam mögött. Adam, and of course Stephen for their time. Mit szólok fel because these do hátul? take a little bit of time. And we hope that everyone stays safe and healthy. De and hát you ez egy follow us tényleg on jó, all ez the egy tényleg jó things. We videó are volt, Ashes of jól Creation in mutattad. every Meg place tényleg that you sokat can think of. fejlődött az a Give felgyújtó. us some love over in A all those node spaces. We try megjelenítés. our best to keep content. Teljesen pozitív volt Keep megint. you filled Szerintem. with some Ashes of Aztán, hogy Creation a pontos content részét, meg almost ami nem daily, lett so, mutatva, azt come majd hang out meglátjuk with az us alfa over on our 2-vel. social platforms, and we will all see you next month. Bye, guys. Toodles! Ja. No. Ti is köszönöm szépen, hogy itt voltatok, nekem tetszett. Pontosat, meg majd tényleg meglátjuk az alfa 2-ben, úgyhogy viszont megyek is, mert ezért lesz. Rebellion van már. Holnap jövünk a klános PvP-vel, elvileg. Én köszönöm, hogy itt voltatok még egyszer, és akkor további kellemes. Mi van ma csütörtök estét, ahogy pénteket mondjak. Sziasztok!